Itt, amiben most ülünk, ez olyan, mint Churchillnek egy ilyen bunkeret, csak ilyen high-tech podcast Joe Rogan verzióba. Igen, egy kicsit így el van rejtve így a panelházak közé, meg minden, ez az egész iroda, és belülről igen, szokott meglepetést okozni az embereknek, de nem tudom, én egyébként belegondolom, sose újítanám fel kívülről. Mélyen úgy nagyon. Mélyen megérted. Hadd legyen, hadd passzoljon. Esetleg ilyen látható oldalfegyverrel 2 ört kirakhatnán az ajtó elé, az még úgy dobna az ázsion. Ó, igen. Tudod, a Gaddafinak volt az, hogy a testőrsége csak nőkből állt, ilyen fegyveres nőkből. Ez egyre jobban tetszik egyébként. Nekem is, ez nagyon jó. Líbiának volt a diktátora. Igen. Srácok, üdv mindenkinek! A mai vendégünk Szentgyörgyi Bálint. Sziasztok. Nagyon szépen köszi, hogy eljöttél. Túlságosan aktuális téma van, hogy eljöttél. Úgyhogy ritkán tudunk úgymond így aktualizálni dolgokat, hogy így, tudod, most megy a cucc, és egyből tudunk veled beszélni. Ez amúgy nagyon király volt. És egyébként most mindentől függetlenül tényleg pont ez az HBO Max-es indulásnak köszönhető, hogy el tudtunk téged is így érni. Stb. Úgyhogy nagyon köszi, hogy eljöttél. Hát én köszönöm, hogy itt lehetek, ne vicceljetek. És nagyon külön pikantériája, tudod, hogy úgy hívják ezt a hozzáértők, hogy in-season beszélgetés, és igen. Tulajdonképpen éppen, hogy túl vagyunk a felén az évadnak, tehát talán pont jókor jövök, mikor már láttak annyit a nézők, hogy már érdemes, már tudunk belemenősebben beszélgetni, mint ahogy eddig bárhol. Igen, az biztos, de spoilerezni csak te tudsz, tehát ez nagyon fontos. És én meg nem fogok. Te meg nem fogsz, igen. Igen, a dologról. Nagyon sok szempontból különleges egyébként a besugó, és egyébként a te eddigi karriered is egyébként. Muszáj átesni néhány dolgon, bár már elég régóta beszélgettünk így a mai nap. Nagyon sok téma van előttünk, de muszáj átessünk ezen az egész indulásodon, mert egy elképesztő történet, ugye, ami gyakorlatilag már egy jó pár évvel ezelőtt kezdődött, mert azzal robbantották be ezt az atombombát így, hogy készül a besugó sorozat, hogy mennyire borzasztó fiatal vagy, és hogy a fenébe sikerült ez az egész az HBO-val. Úgyhogy szerintem erről kéne mesélni első körben, hogy ez mégis hogy a fenébe sikerült. Azzal kezd, hogy a téma honnan? Éreztem azt, hogy először is feldolgozatlan olyan hangulatban, mint ahogy én ösztönösen hozzányúlok. Tehát, hogy nagyon sokszor az elvet vallom, hogy úgy választok magamnak projektet, hogy így ránézek a könyvespolcomra, és tudod, van az, amikor hiányzik egy könyv az egyik polcról, és így egymásnak vannak dőlve. És kicsit az a szimbolika, hogy azt még nem írta meg senki, és neked teljesen nyilvánvaló, hogy azt hogy kéne, és mint kéne, és picit úgy, mint a kártyázás közben, mikor körbenézel, hogy most akkor itt kiszív, és senki, és akkor rádöbbensz, hogy te. Neked így bekattan a fejedbe, hogy nekem azonnal összeáll, hogy 80-as évek azonnal összeáll, hogy van egy feldolgozatlan ügynökkérdés szituáció, amihez még nem nyúlt senki úgy abban a hangulatban, ahogy én ösztönösen hozzányúlnék, hogy mennyire filmszerű, hogy mennyi dráma van ebben, hogy mennyire nemzetközileg is érdekes az a helyzet, hogy fiatalokat megzsarolnak és ilyen helyzetbe kényszerítenek, ami ugye az alaptörténete a besugónak. Persze sokféleképpen lehetett ügynökké válni, de mi ezt vizsgáljuk. És akkor találkozik mindez azzal, hogy én egy olyan sorozatot szerettem volna készíteni, amit sokan szeretnek. Azzal együtt, hogy mély, és azzal együtt, hogy egy olyan témához nyúl, amihez nem nagyon nyúltak előttem, vagy ezelőtt a sorozat előtt, vagy így ezelőtt a sorozat előtt, szerettem volna úgy hozzányúlni, hogy egy közérthető, ha úgy tetszik, zsánerbe csomagolni az egészet. Tehát ha azt mondom, hogy a keserű pirola el van rejtve egy édes ostjában, akkor úgy nagyjából jó helyen kapizsgálunk. Ez a zsáner, ez a beépülő rendőr, ugye ezt láttuk, most hülyeségeket mond, tényleg viccelek, de most láttuk a Point Breakbe, emlékszünk még Isten nyugasztalja a Paul Walkerre, amikor beépült Vin Diesel mellé, mikor még jó volt az a franchise. Bár mondjuk akkor sem volt olyan nagyon jó szerintem, de még éppen elment. És azt gondoltam, hogy alkalmas ez az egész történet arra, hogy ha ez nemzetközi exportra készül ez a sorozat, akkor ráismernek erre a zsánerre, a beépülő rendőr, aki elveszti, hogy kihez tartozik, egy karizmatikus vezetőnek a hatására, akivel tényleg összebarátkoznak, miközben kvázi kémkednie kell róla. És akkor elkezdtem ezzel foglalkozni. És ezt megelőzte egy öntudatlan, nagyon-nagyon-nagyon hosszú kutatási időszak, hogy
én nagyon messze nőttem föl Magyarországtól, össze-vissza költöztünk a világban, a szüleimmel nagykövetségeken dolgozott az édesapám, tehát az életemnek több mint a felét jobbjára Nyugat-Európába töltöttem. És ugye, ahogy távol voltam Magyarországtól, fölerősödött bennem az, hogy én mennyire szeretem a hazámat, és hogy már nem a vasfüggöny mögé, hanem a magyar nyelvbe, a magyar nyelv keretei közé be van ide zárva egy annyira fordulatos, egy annyira néha dühítő, egy annyira érzelmes és feltétlenül annyira filmszerű magyar történelem, amit érdemes kimozdítani innen egy történettel, amit szeretnék elmesélni. Nagyjából ezek a... Nagyon érdekes, amit mondasz, mert nekem, mint egy egyszerű nézőnek, tudod, az volt a nagyon nehéz, meg mindenki azt akarná megkérdezni tőled, hogy figyelj már, oké, de hogy ez a sztori, ez mennyire lehet érdekes a nyugatnak. Mm. De eleve, hogy így mondod, hogy te úgy nézel erre, mint egy beépülő rendőrsztorira, így már ez már egy egészen más megvilágításba helyez, és így már értem, hogy mi az a része, amit ők is fel tudnak venni, amit fel is vesznek egyébként, mert nagyon sikeres sorozat, és nagyon nézett külföldön is. Nagyon hálát adok az égnek, mert óriási érzés megélni egy ilyet. Tehát az ember tanulmányozza az elődeit, amikor erre a pályára jön, és tudja, hogy mindenki megbukik előbb-utóbb. Mindenki. És nagyon sok múlik azon, hogy amikor debütálsz, akkor az első milyen. Mert ahhoz képest készítetted el a másodikat, a harmadikat, mármint különböző filmjeidet, vagy mondhatod el a különböző történeteidet. És az, hogy nekem volt egy csodálatos élményem valamelyik nap, hogy a Budapesten egy ilyen kerthelyiségben ültünk, és ugye én nem vagyok színész, tehát engem nem ismernek föl, amióta megy a sorozat, és a szomszéd asztalnál a besugóról beszéltek. És tök jó érzés volt, és akkor fölálltam, és söröztünk, és bementem a pulthoz még egy körért, és képzeld el, hogy a belső asztalnál is a besugóról beszéltek. És akkor mondtam, hogy csodálatos ez is. És aztán kijöttem, és egy harmadik asztalnál is arról beszéltek. És aztán utána visszaültem, és azon gondolkoztam, hogy senki nem tudja, hogy én ki vagyok, de mennyire csodálatos érzés az, hogy a kocsmában van 15 asztal, és ebből 3-nál a nézők ülnek, akik szeretettel beszélnek. Ez a legfontosabb, hogy nem bántották, hanem szerették ezt a sorozatot. Szóval ez csodálatos. Reflektálva még arra, amit mondtál, hogy a beépülő rendőr, ez a felszín, ez az édes ostya, a keserű pirula, ami benne van, az meg sokkal inkább az, hogy egy keresztmetszetét látjuk, egy hiteles keresztmetszetét látjuk az akkori Magyarországnak. Tehát látjuk azt, nem csak a fiatalokat látjuk, akik beleállnak a rendszerbe, és nem csak a besugót látjuk, aki arra kényszerül, hogy megfigyelje őket, és el kell számolnia a saját lelkiismeretével, hanem látjuk az írót, aki egyáltalán nem akar együttműködni, de közben háttérbe se akar szorulni, ezért aztán egyre jobban belecsúszik abba, hogy összejátszon a rendszerrel. Látjuk a középszerű tartótisztet, aki a saját középszerűségét próbálja felülírni azzal, hogy ő egy nyilvánvaló szolgája lesz ennek a rendszernek. És hogy engem ezek a típusú, mindig azon gondolkozom folyamatosan, hogy mi az, ami működne filmen, hogyha látnám, mi az a hiányzó könyv a polcon, amit még nem írt meg senki. És mindig olyan nagy történetet keresek, ami egy keresztmetszete a világnak, érted? Tehát tudom, hogy ti játszotok sokat, meg hogy tulajdonképpen Rokon, amit az a műsor, amiben most beszélgetünk az egésszel, és amit úgy hívtok ott, hogy world building. Így van. Az engem nagyon érdekel, és azt remélem, hogy ez működik a besugóban. Működik a besugóban, így pár szóba beszéltünk előtte, hogy onnan is tudom, hogy működik ez vagy érzem, inkább nem azt mondom, hogy tudom, érzem, hogy működik a besugóban, mert engem is a világ része nyűgözött le, meg a karakterek. Tehát, hogy tudom, hogy nagyon nagy hülyeség ilyet mondani, hogy mondom, hogy annyira nem nagyon izgat, hogy mi lesz a sorozat vége, vagy hogy mi fog történni Demeterrel, hanem imádom látni a karaktereket, mert nagyon hiteles a szituáció, amiben vannak. Át tudja érezni az embert, tudod, a kollégiumot, mi fog történni, úristen. És így igazából a hétköznapja is érdekelnek ezeknek a karaktereknek, nem csak az, hogy na most lebukik, vagy nem, vagy most mi fog történni. És amikor egy sorozat ezt meg tudja csinálni, az már tud egy jó érzés. Hogy úgy foglalkozol velük. És még annak az embernek mennyire jó érzés, tehát borzasztó jó ezt hallani, tudod, és mindig azt mondtam mindenkinek, miközben készítettük, hogy azt szeretném, hogy olyan legyen, mint hogyha egy kulcsukon keresztül néznénk a múltat, és azon belül néznénk be ebbe a kollégiumba, és hogy azt a hatást kell elérnünk, hogy a néző öntudatlanul higgye,
hogy mielőtt a sorozat elkezdődött, ez a kollégium már létezett. Tehát, hogy a Karcsi az itt mászkált ebbe a fürdőköpenybe, a Pankait veszekedett, a Szálva Zsolt itt agitált, a Máté itt fűzte a lányokat, tehát, hogy egy olyan világba érkezzen meg a néző, ami kompakt, ami ki van találva, és legfőképpen be van népesítve olyan fiatal színészekkel, akik egyrészt szerethetőek, és izgalmasak, és érdekesek, de ezen kívül szándékom szerint újak, ami nagyon-nagyon sok előnnyel jár, kockázat is volt benne, de ami hál' Istennek én azt gondolom, hogy bejött, de azzal az előnnyel is jár, hogy amikor először látsz valakit a filmvásznon, és ez egy történelmi filmben van, akkor azt a korszakot is jobban elfogadod, hiszen nem egy színészt látsz, akit láttam már mai környezetben feltétlenül. Igen. Hanem sokkal jobban hiszed a karaktert, akit játszik. Abszolút. Nem tudom, nekem az a módszer, ahogyan bemutattad, tehát ahogy ugye bekerül Demeter Pestre, és úgy tudod, úgy végig, mint egy ilyen száguldó vonatba, mint hogyha menne ténylegesen így a kollégiumba, és tudod, így minden történik körülötte, amiatt olyan hiteles az egész. Hogy tudod, egyből nem az, hogy hello, én vagyok ez, tudod, nem egy ilyen pillanatokon megyünk keresztül, hanem tényleg a hétköznapjaiba csöppensz valaminek, és tudod, te is egy ilyen nézelődő vagy ott bent. Valószínűleg ez ilyen nagyon jó módszer volt arra, hogy bemutasd a karaktereket. Én nagyon örülök ennek, mert azt én ugye nagyon sokat költöztünk, és én nagyon sokat voltam új fiú, nekem 12 év alatt 7 különböző iskolám volt gyerekkoromban. De ugye Franciaországban éltünk egy ideig, és ott van egy egyébként tök érdekes klikkesedés megelőző rendszer a közoktatásban, hogy minden évben újra sorsolják az ABC osztályt, hogy nehogy 2 évig ugyanazok az osztálytársai legyenek. Nem is tudom, hogy van ilyen. Van ilyen, ez teljesen általános ott, ami azt eredményezte, hogy nekem végül is 12 év alatt 9 osztályon volt, pedig csak 7 iskolám, tehát hogy még ezt is még így megkavarta, hogy mikor egy helyen vagyunk egy darabig, akkor ott is váltokoznak. Ezt csak azért mesélem el, mert nagyon sokszor átéltem azt, hogy milyen érzés egy hátizsákkal besétálni egy már kialakult közösségbe, ahogy a Demeter is besétál a hátizsákjával. És pontosan olyan, mint ami ennek leírtad, hogy egy ilyen gyors vonat, ahol először egy ilyen megfigyelő vagy, és próbálod azokat elcsípni, hogy kik az erősek, kik a gyengék, kik az ilyen közép, kik a jófejek, kik azok, akikkel majd egyszer érdemes lesz jobban lenni, de még ehhez kicsi vagy, kik azok, akik egyből nyitnak az új ember felé, esetleg elgondolkozol rajta, hogy miért. Tehát ez mind nagyon érdekes, és az első harmada az első résznek valóban ezt próbálja megfogni. Neked ez a sztori ugye megvolt, tehát ugye a legtöbb újság vagy online magazin azt írta meg, hogy ugye már 24 évesen már megvolt ez a dolog, ami azért nagyon durva. Ugye ez 5 évvel ezelőtt? Igen, kb. Igen. Kb. 5 évvel ezelőtt már megvolt ez a cucc, és hogy te annyira hittél ebbe a melóba, hogy ugye elkezdtél így komolyabban rámenni. Az a baj, hogy muszáj tőled halljam, mert olvasni könnyű, hogy te így elkezdted zörgetni az ajtót az HBO-nál. Hogy nézett ez ki? Mesélem, hát úgy volt ez, hogy akkor, amikor elindul az ember, akkor óhatatlanul kisjátékfilmet kell csinálnia, ez ugye ilyen pár perces dolog, és az állam támogatja ezt. De hogy én nem a főiskoláról jöttem, vagy egyetemről jöttem, tehát nekem nem volt diplomám, én egy autodidakta vagyok, aki gyakorlatilag azután, hogy kijött a középiskolából, nem is jelentkeztem filmes suliba, hanem azonnal felelősséget akartam vállalni a vállamra, azért, mert én tanulni szeretek a legjobban, de azt a helyzetet, amikor tanítanak, azt nagyon nehezen viselem, és én ezt tökre szégyellem, de valahogy mindig nehézségem volt az iskolában azzal, hogy tudod, hogy így üljek, és ne az én ritmusomba tanuljak, hanem ezt így adják nekem, és azt is már sok helyen elmondtam, hogy tulajdonképpen 2 darab hosszú távú befektetést kért tőled az iskolarendszer. Az egyik az, hogy az órán figyelj, egy majdani számonkérés miatt, tehát nem azonnal térül meg, hanem hosszú távú befektetés figyelni az órán. Majd még egy hosszú távú befektetés, amikor hazaérsz ugye átfésülni, tanulni a dolgozatra, és egy dolgozatnál 2 hosszú távú befektetést kérnek rajtad számon. Tehát valójában ez a tanítási rendszere dióhéjban az oktatási rendszernek, amiben élünk, és én egy olyan srác voltam, akinek ez nem feküdt. Ezért aztán nem mentem el filmes suliban, hanem mindenféle kisebb-nagyobb feladatot vállaltam filmforgatásokon. Nekem az volt az első munkám ott, hogy műhavat pucoltam egy karácsonyi reklámon az ablakról. Aztán utána pakoltam gyümölcsös rekeszeket, hoztam kávét, mindenféle dolgot megcsináltam, hogy egyre közelebb és közelebb dolgozzam magamat a kamerához, hogy egyre többet és többet tanuljak élesben.
a csúcs az volt, amikor a Veszettek című filmben, Goda Krisztinának a filmjében sok kopasz statisztának volt munkalehetőség, és nem tudtam másképp bekerülni, mint hogy letoltuk nullás géppel a hajamat, és felfedezhető vagyok a Veszettekben, van közelém egyébként, nagyon vicces, 2014-ben, 22 éves vagyok akkor, de valójában azért vagyok ott, hogy magamba szívjam a magam unortodox módján azt, hogy kell működtetni egy olyan óriási nagy rendszert. És akkor 24 éves koromban nagyon-nagyon sok visszautasítás ért ettől a már említett kisjátékfilm támogatási rendszertől, teljes joggal, hát nem volt diplomám, nem volt semmi a nevem mellett, ami miatt azt mondták volna, hogy támogatunk, totálisan igazuk volt, és akkor nekem már az egyik legjobb barátom volt a Comba Albert operatőr, aki a besugó B-kamera operatőre, és mondtam neki, hogy beszéltünk arról, hogy csináljunk valamit Sufni Tuningban, a magunk eszközeivel, tehát egy nagyon egyszerű Blackmagic kamerája van az Albertnek, ezt tudod, hogy ez nem egy csúcs dolog. Kértünk kölcsön egy mikrofont, amit oda szikszalagoztunk egy teleszkópos felmosórúdra, és így összeraktunk totális Sufni Tuningba egy forgatást, ahol szívességből voltak ott az emberek, és én írtam egy forgatókönyvet, nagyon gyorsan, azért nagyon gyorsan, mert annyira régen vártam, hogy megszólalhassak, vagy megmutathassam magamat, és tudod, amikor valakiből így szólni akar valami, akkor úgy nagyon az úgy terhelődik a lelkébe, hogy még nincs rá lehetőség, és aztán így puff, egyszer csak így, mint egy ilyen, most nem akarok túlját mondani, de így kijön belőled, és így jött ki ennek a pilotnak a forgatókönyv, ami a besugó első részének a forgatókönyve. Igen, és ez gyakorlatilag ugye itt el is készült ez a pilot. Igen, ezt nekiálltunk, én megírtam ezt a forgatókönyvet, és úgy készült el ez a pilot, hogy tehát körbejártunk a városba, kerestük azokat a sarkakat, amik nem változtak, amik még mindig úgy néz ki, mint 85. Szívességből volt ott egy csomó színész. Éreztem, hogy szükségünk van két nagyöregre, akik hitelesíteni tudják ezt az egészet, és betelefonáltam a Víg Színházba, hogy Hegedűs D. Gézát keresem, hogy szeretnénk neki egy forgatókönyvet adni, és ugyanígy megkerestem a Cserhalmi Györgyöt, és tulajdonképpen azt mondtam, hogy nincs pénzünk, tehát nem tudunk fizetni, de ha valaha vissza akarták küldeni a liftet egy következő generációnak, akkor itt van, kérem, ez a forgatókönyv, ezt nézzék meg, össze tudjuk sűríteni a dolgokat egy pár órára, hogy igazából annyit kéne nekünk ingyen adni, és fantasztikusan jó fejek voltak mind a ketten, és eljöttek. És akkor 12 nap alatt leforgott ez a pilot, ami 80-85%-ban megegyezik a besugó első részével a forgatókönyv. Az a nagyon durva, hogy valami elmebaj ebből rakott fel YouTube-ra. És nem tudjuk, hogy pontosan kicsoda, de az a durva, hogy még ebbe bele is lehet nézni. Jól látom én azt, hogy az egy trailer, de hogy tehát látjuk alól a lejátszót. Tehát valaki telefonnal felvette a monitort. Igen, ez számomra is rejtély, hogy ez ki. Igen, de ez ott van. Tehát ez telefonnal fel van véve egy kijelző, azért ilyen fantasztikus minőségű, és ez gyakorlatilag ennek a pilotnak a trailere. Igen. Amiben Száva te vagy. Igen. Zsír, hát igen. Igen, majdnem mindegyik színész passzol. A fotó ott vagyok. Igen, az ott, igen, így van. Ez az a kép, amit ugye átadnak. Igen, csak a patkos jobban néz ki. Igen. Igen. És nem utolsó sorban jobb színész. Sőt, nem utolsó, ő egy jó színész, én meg egy... A jobban néz kiről majd nyilatkoznak az emberek ugye egyenként, de rettentő jó színész egyébként szerintem is. Zseniális csávó. Igen, úgyhogy itt van, aki megegyezik, van, aki nem egyezik meg, de ez volt a pilot, és akkor ezzel tudtatok gyakorlatilag rámenni a komolyabb dolgokra. Hát ez úgy történt, hogy ugye ezt megcsináltuk, ez rendesen 42 perc, tehát ez az első része a történetnek, és akkor nemes egyszerűséggel a Google-ből kinéztem a portatelefonszámát az HBO-nak, és elmagyaráztam a portásnak, hogy van egy 42 perces pilotunk, ami ugyan Sufni Tuningban készül, de szerintünk jó, és szeretnék, hogyha kapcsolna valakit, aki tud nekem egy időpontot adni, hogy ezt levetíthessem, mert eladó, és szeretnék ezt folytatni. A portásnak. Igen.
És akkor nagyon kedves volt, egy hölgy volt egyébként, és milyen cuki. nagyon cuki volt, és akkor kapcsolt, és akkor beszéltem X emberrel, és aztán sikerült eljutni valakihez, aki azt mondta, hogy csináljunk egy trélert ebből az egészből, mert 42 perc, ez az, amit valaki befotózott. Értem. És ezt beküldtük az HBO-ba, és kaptunk egy időpontot 2 hónap múlvára, hogy jöjjünk be levetíteni a 42 perces teljes pilotot. Azok után, hogy megnézték a trélert? Azok után, hogy megnézték ezt a trélert. És akkor az történt, hogy én éreztem, hogy ezek adnak egy ugyanolyan esélyt, és egyébként ettől zseniálisak, adnak egy ugyanolyan esélyt, mint bárki másnak 2 hónap múlva, ezért érdemes még energiát pakolni ebbe a dologba, mert lesz egy lehetőség arra, hogy az ember áttörje az üvegplafont. És ezért azt csináltam, hogy 2 hónapig nappal dolgoztam, és éjszaka meg hajnalban meg írtam a folytatást, tehát a további epizódjait a sorozatnak, nem vázlat szinten, hanem rendes forgatókönyv alakban, dialóggal, mindennel, azért, mert tudtam, hogy a legjobb dolog, ami történhet ezen a megbeszélésen, hogy megkérdezik tőlem, hogy van-e elképzelésem, hogy hogyan folytatódik a sorozat. És ilyenkor nem dumálni kell a levegőben, hanem megmutatni, hogy bele van már fektetve a munka, még akkor is, amikor ezt senki nem kérte, és senki nem fizetett érte ezen a ponton. Meg kell tudni mutatni, hogy mennyire komolyan gondolja az ember, hogy erre akarja föltenni az életét. És akkor megérkeztünk 2 héttel később a székházba, levetítettük a pilotot, nagyon tetszett, és pontosan ezt a kérdést tették föl, amire az ember készült, hogy van-e valami elképzelésem, hogy mi a folytatás. És akkor kinyitottam a hátizsákomat, és le tudtam tenni, hogy a második rész, a harmadik rész, a negyedik rész forgatókönyve, ez az első fele a sorozatnak, 50% a faltól falig megírva, eladó, de rendezni is szeretnék. És akkor beindult ezzel kapcsolatos tárgyalás közöttünk, és nagyon sikeresen végződött a dolog, nagyon élveztem egyébként az egészet, azt hiszem, hogy az a titka az ilyen helyzeteknek, hogy élvezni kell. Hát nézd, úgy jó dolog élvezni ezt a dolgot, hogyha úgy állsz hozzá, hogy te. Tehát amikor tudod azt, hogy mondjuk jó esetben eleve rohadt szerencsés szituba vagy, mert a portás néni vagy ő adta át jól, vagy valami történt, pont jó kedve volt valakinek, vagy nem tudom, de az, hogy jó esetben van 10 percet, vagy 15 percet beszélni ott, és az fogja eldönteni, hogy mi fog történni, igen. És te tudod azt, hogy erre hogy kell készülj, és tudod azt, hogy proaktívan rámész, mert így lehet, ezt hívják úgy, hogy élne lehetőséggel, legalábbis szerintem, így én is élvezném. Hát, de szerintem te teremtettél magadnak lehetőséget. Tehát Nyilván most ez egy másik szituáció, de én nagyon együtt érzek ebbe veled, hogy ezek azok a pontok, vagy pillanatok, amiket kérdőjeleznek az emberek, hogy na jó, de hogy, meg pont te, meg minden. Mert ha nem mindegy, hogy ki kap lehetőséget, és nem mindegy, hogy mit kezdesz vele. Hát meg nem mindegy, hogy mennyire vagy felkészült. Vagy kezdjük ott, hogy nem mindegy az, hogy akkor, amikor megérkezik a lehetőség, akkor vágytál-e már rá annyira régen, és készültél már rá annyira régen, hogy a lehetőséget tényleg szerencsévé fordítsd. Így van. Mert az oda megy, ahol felkészülten várják, akár mekkora ordas nagy közhely is ez. Ez igen. Ennyi, hogy ezerszer elképzelted, hogy amikor majd lesz lehetőséged megcsinálni egy filmet, akkor milyen filmet szeretnél csinálni. És belerakod a munkát, hogy leírjad, elképzelted beállításról beállításra, és nem arra fecséreled az idődet, hogy a többit, aki már kapott lehetőséget, ócsárold a hátam mögött úgy, hogy közben egy füles korsót fogsz egy kocsmában, hanem dolgozol. És ezért aztán, amikor érkezik egy ilyen lehetőség az életedben, akkor tudsz inspiráltan élni vele. És ez egy nagyon jó dolog. És ez is nagyon érdekes, hogy amikor tényleg leszűkül az életed arra a 15 percre, amikor vagy megfordítod a sorsodat, és elveszed a jövődet, vagy nem, az csodálatos. Az egy fantasztikusan inspiráló pillanat. És ja. Abszolút értem, hogy munka alatt mit értesz, és az alatt, hogy hogyan kell hozzáállni ezekhez a dolgokhoz. Mondom, biztos vagyok benne, hogy elképesztő érzés volt, így is vagyok miatta egy kicsit, mert ezek a legjobb pillanatok az életben, és nem azt mondom, hogy más életében nincsenek meg ilyenek, lehet meg vannak más területen, de szerintem jó dolog irigykedni az ilyenekre, mert ezek azok a szituációk, amikor összeér, tudod, több szál. A lehetőség, a te ambícióid, a befektetett munkát, stb. Ez szöges ellentéte ez egyébként, amit mesélsz magadról, annak, amit nagyon sokan várnak az élettől manapság. Tudod, a social médiában, hogy úristen, de király lenne, hogyha megosztana
ez a srác, vagy milyen durva lenne, hogyha téged holnap megosztanak Clint Eastwood, hogy nagyon tetszik neki a stílusod. Na jó, bazdmeg, de meg vagy osztva, és utána mi van? Persze. Tehát Persze. kapsz 5 perc hírnevet, és akkor van egy kis időt beleszólni a mikrofonba, aztán nem tudod, mit kell mondani, akkor ugyanolyan Persze. vagy, mint tegnap. Meg így abszolút, meg amit én látok a social médián, hogy nagyon elfelejtődött talán valahogy sokszor, hogy mennyire jó leső dolog magadat adni. Igen. Tehát, hogy nagyon, én azt figyeltem meg, hogy nagyon sokszor, és ez egy óriási általánosítás egyébként, de hogy nagyon sokszor az van, hogy megfogják a legeladhatóbbnak tűnő pillanatukat az életben emberek, és még felpimpelik, és aztán kirakják azért, hogy tulajdonképpen irítséget generáljanak a követőikben, vagy a nézőkben valami iránt, ami valójában nem létezik. És hogy akkor, amikor az ember görgeti mondjuk az Instáját, akkor olyan érdemes fejben tartani, hogy olyan pillanatoknak a gyűjteményét, tehát nem a realitást nézed, hanem egy szó szerint egy képeskönyvet felpimpelt pillanatokból, amik arra vannak kreálva, hogy azt az érzést keltsék benned, hogy neki de jó. és tök érdekes, mert én azt látom, hogy nem mindenki használja így ezeket a felületeket, de sokan, és valójában mind a két fél vesztegeti az idejét. Az is vesztegeti az idejét, aki hagyja, hogy kicsalják ezeket az irítségérzelmeket belőle, és ezt a fájdalmat, hogy nekem miért nem ilyen jó, és az is vesztegeti az idejét, aki ahelyett, hogy kreálna valamit, ami valóban boldoggá teszi őt az életben, az is egy bonyolult kérdés, hogy az, hogy valóban boldognak lenni az életben, az mit jelent, fogalmam sincs, és csak azt tudom, hogy tehát ez nem ilyen egyszerű. Meg, hogy nem úgy kell. Meg, hogy nem, de azt tudom, hogy így ez nem jó, és azt is tudom, hogy ezt sose csináltam. És azt gondolom, hogy erre gondolsz, vagy nem tudom. Nem, abszolút. Megértem ezt a gondolatmenetet. A social médiának van egy ilyen oldala is, igen, ami egy ilyen borzasztó fájdalmas nekem is látni, hogy ez tényleg így működik, de így működik. Igazából ezzel ott van a probléma, hogy vannak könnyen jött sikerek, az emberek sokszor azt gondolják, hogy könnyen jön a siker, a munka részét hamar elfelejtjük. Meg azt, amikor igazi szituációba kerül egy magáról mindig ilyen fake dolgokat toló ember, akkor utána majd a nyomás alatt meglátjuk, hogy viselkedik. De egészen elképesztőnek találom, hogy ilyen fiatalon ilyen összeszedett tudsz lenni abból a szempontból, hogy azért az, hogy mindig felelősséget akartál vállalni, azt én értem. De azért, mikor mit tudom én, így ennyi idősen rád bíznak egy filmet, vagy egy sorozatot, és azért itt van egy pénz, meg ott van annyi ember, mennyire nyomott össze ezt téged? Hát többféle válasz létezik erre. Mondom a legprimérebbet, tehát az első nap, amikor el kellett indulni dolgozni, tehát amikor elkezdődik maga a felvétel, és valójában először látod az óriási stábot magad előtt, felkeltem nagyon korán, ittam egy kávét, bementem a zuhanyba, és ott ki is hánytam a kávét azzal a lendülettel, erre nagyon jól emlékszem, tehát volt egy ilyen harctéri idegesség, vagy nem tudom, minek nevezzem ezt. De valójában az van, hogy meg fogod érteni, hogy ez miért válaszol. Sose értettem azt, és mondtam már ezt máshol is, hogy miért akarnak az emberek pilóták lenni, még akkor is, amikor azt mondják, hogy ez a világ legbiztonságosabb utazási formája, mert én nem tudom ezt másképp dekódolni, mint hogy nettó életveszélybe vagy minden nap. Igen. De vannak emberek, akiknek ez az álma, és akkor a komfort zónája, vagy a flow élménye abból jön, hogy megy egy Boeing, nem tudom, 737-essel a felhők fölött. Ami egy totális őrültségnek tűnik nekem, hogy valakinek ez az álma, de ez az álma. És hogy nekem meg az volt az álmom, hogy egy üres lapra fölírjak egy történetet, és aztán utána találjak nagyon tehetséges és izgalmas színészeket, akik megfogják ezeket a mondatokat, amiket én írtam, és még sokkal jobban elmondják őket, mint ahogy az én fejemben benne volt, és körbevegyük őket egy díszlettel, amit a semmiből építünk föl, és fölöltöztessük őket úgy, ahogy, és közben kitaláljam előre, hogy hogyan mozgatjuk a kamerát körülöttük, hogy van valami bevilágítva, hogy milyen ritmusban van összeállítva, hogy milyen zenével van összefűzve, és aztán utána ezt tálaljuk a nézőnek, akit egy utazásra hívunk. És akkor, amikor elindulok a reggeli hányás után az első forgatási napra, akkor tudom, hogy ebbe vágunk éppen bele. És hiába félek, az a
az a kisfiú, aki egykor voltam, aki erre vágyott, az belül mégis nagyon izgatott és boldog, mert a fiatal férfi most lép oda, és váltja valóra az álmát ennek a gyereknek. Ez egy csodálatos érzés volt. És az is csodálatos érzés volt, ezt is mondtam már máshol, és elnézést kérek azoktól, akik hallgatnak minket, és esetleg már láttak korábbi, nem tudom, máshol, hogy ismétlem magam, de nagyon, nagyon fontos nekem, hogy emlékszem, amikor elindultam aznap reggel, és kiléptem az ajtón, mentem lefelé a lépcsőházba, és azon gondolkoztam, hogy egy olyan srácnak, mint én, aki tulajdonképpen 5-6 éves kora óta tudja, hogy egészen pontosan ezt szeretné csinálni, abstart csalódás az élete első fele. Mert nem olyan, mint amit elképzelt magáról. Nem érti, hogy miért kéne ennyiféle tantárgyat tanulni, és ennyiféle haszontalannak látszó dolgot, mint nem tudom, a lapos férgek szaporodása biológiából, vagy nem tudom, a Petri csészével mit kell csinálni kémiából, amikor pontosan tudom, hogy egy magyar filmrendező szeretnék lenni. És ezért aztán az a pillanat, amikor megyek lefele a lépcsőházban, és a besugó első forgatási napjára tartok, tudom, hogy most ér véget az előtte fázisa az életemnek, és amikor kimegyek lent a kapun, akkor az én kezemben van a sorsom abban a tekintetben, hogy az utána fázis milyen lesz. Hogy valóra tudom-e váltani azt a gyerekkori álmot, ami miatt egyáltalán ide csocskoztam magamat ebbe a szituációba, amiben most vagyok. És akkor kimentem lent a kapun, és beszálltam az autóba, és ez nagyon jó érzés volt. Hát, igazából az, hogy mi előzte meg, mi volt az előző fázisod, vagy az életed addigi része, azon szerintem azért kár gondolkodnod, mert az életben soha nem tudjuk, hogy valami, ami történik, az jó vagy rossz. Még a rossz dolgok sem. Ez borzasztó szár dolog egyébként az életben, de ez ilyen. Nem tudom, hallottad a kínai földműves sztoriát? Fú, nem fogom végigmondani, mert az emberek engem már unnak, de gyakorlatilag arra van szó, hogy van egy kínai földműves, tudod, akinek elszaknak a lovai. És azt mondják neki, hogy oda kár. És azt mondja, hogy lehet. Másnap jön egy csomó ló. Csak úgy a vadonból, és oda beszaladnak hozzá. Micsoda szerencse? Lehet. Másnap felmászik rá a fia. Leesik, eltöri a lábát. Micsoda szerencsétlenség? Lehet. Következő nap jönnek besorozásra a katonaságtól, és a gyereket nem viszik el, mert eltört a lába. Stb. Soha nem tudod, hogy egy rossz vagy egy jó dolog az életben, erre tanít ez a kínai történet, hogy jó vagy rossz lesz. Éppen ezért ez egy olyan dolog, hogy hogyan jutottál el addig a pillanatig, amíg lefelé sétálsz a kapuba, ki nem szarja le. Igen. Igen. A dolgok történtek, emberekkel találkoztál, azért most meg ott legyél. Sőt, mondok neked még valamit, hogy bár nagyon messze van egy ilyen szép kínai én teljesen szétbárbálkodtam amúgy rohadt. Nem, ez kurva jó. Nagyon jó. Mondod neked még valamit, hogy nagyon sok minden értelmet nyer ezekben a pillanatokban, aminek semmi értelme nem volt akkor, amikor megtörtént. És én ahhoz tudnám ezt hasonlítani, biztos emlékszel, amikor gyerekek voltunk, az ilyen színező könyvekben voltak olyan feladatok, amikor ilyen számok szét vannak szórva a fehér lapon össze-vissza, és ha a matekot követed, akkor elkezded összekötni a hozzájuk rendelt pontokat, és kirajzolsz egy oroszlán arcot a semmiből. Igen. És hogy én nekem egy kicsit ilyen az élet, hogy sokáig mész pontról pontra, és nem rajzolódik ki semmi, de az ösztöneid tolnak előre pontról pontra, és ha nem sodródsz, hanem mész, és van egy cél a fejedben, akkor egy idő után kirajzolódik az a tigris arc a papíron. Igen, és az a metának a nagyon komoly része, és tök jó, hogy te is így látod, és amit általában, hogyha ilyen nagy motivátorok szövegeit hallgatod, akkor mindig elhangzik, hogy igen, de az életednek legyen az a tanulsága, hogyha nem érinted a pontokat, akár mekkora szopás, akkor sosem rajzolódik ki a kép. Igen. De vannak dolgok, amiket egyszerűen túl kell esni. Igen. És Igen. Valószínű, pont erről beszélgettünk egyébként, hogy milyen élményeid vannak a filmekkel, vagy a besugóval kapcsolatban. Valószínűleg ember nem lett volna. Semmilyen óriás rendező, vagy mindentudó ember, vagy akit a legjobban tisztelsz, aki olyat tudott volna mondani neked, hogy ne hányd össze magad. Persze. Biztuti. Mert ez nem át kell esni, persze. És legközelebb már nem. Második alkalommal már nem fogok... Persze. És mondok neked valamit, hogy ez talán a magyar internet egyik legfurcsább mondata lesz ma, április, nem tudom, hanyadika van, de hogy milyen jól esik visszaemlékezni arra a hányásra. Tehát, hogy valójában ott valami megváltozott. Na mindegy, hagyjuk, ne hánytorgassuk a dolgot, hogy egy szarszó vicc. Ez most már szemmint kellett volna.
Igen. Már nem akarok szemrehányást tenni, tudod. Lángol a srác, az a baj. Mindennek vége. Több szempontból is különleges a besugó egyébként, mert mondom, egy az, hogy mostanában azért nagyon sok jó magyar dolgot látunk így az elmúlt években, aminek én például borzasztóan örülök, és hát maradjunk annyiba, hogy valamilyen ilyen űröcske volt az aranyélet óta az emberekben, hogy hol van a következő, mikor jön el, stb. És elég nagy durranásnak tervezte az HBO ezt, mert nem is gondoltam, hogy ennyi országban egyszerre fogják ezt tolni, hogy le lesz fordítva ennyi nyelvre, stb. 61 ország. 61 ország, így van. Hogy én utána néztem, és látom, hogy nem csak itthon pozitív a fogadtatás, hanem külföldön is. Szerintem minek köszönhető ez? Mi volt az, amivel, mert az egyértelmű, hogy a magyarokhoz mivel szólsz. Ugye, nagyon, tehát hogy is mondjam, összerezeg vele a társadalom, de a külföldieket mivel próbáltad megfogni, mikor így belegondoltál ebbe? Két egymásra épülő dolog. Az egyik az, hogy akkor, amikor ilyesmit csinálsz, akkor érzelmileg fogod meg a nézőt. Ugyanúgy, mint amikor egy beszédet mondasz, ha sok embernek beszélsz, akkor érzelmekre hatsz alapvetően primér módon, ami azt jelenti a gyakorlatban, hogy olyan karaktereket próbálsz írni, és olyan színészeket próbálsz találni hozzá, akik kell, hogyha valamilyen rossz történik, akkor azonnal az ő oldalára állítja magát a néző érzelmileg. Tehát jön velünk. Mindez az érzelmi azonosulás, amikor követik ezen a jó-rossz hullámvasúton ezeket az izgalmas és új fiatal színészeket, párosul azzal külföldön, hogy egy nekik egzotikusnak tűnő, nekik messzi, és az ő szempontjukból közérthető módon még sokszor feldolgozatlan világban találják magukat. Jelesül a vasfüggöny mögötti Magyarországon, vagy talán a kinti nézőknek a szemszögéből nézve Közép-Kelet-Európában, ahol tulajdonképpen nekik eddig összefolyt a fejükben az, hogy a szatellit államok, az ex-szatellit államok, és az én személyes tapasztalatom is az, hogy rendkívül felszínes, és tulajdonképpen sokszor bántó sztereotípiák élnek a fejünkben velünk kapcsolatban. És szerintem van egy rácsodálkozás faktor, hogy egyrészt tudnak menni a dramaturgiával, érzelmileg tudnak azonosulni, másrészt pedig azt látják, hogy basszus, ez a maga módján egy nagyon színes és cool világ volt itt. Tehát, hogy olyan dolgokban, amiket mi természetesnek veszünk, hiszen az a mi múltunk. Érted, hogy mire gondolsz? Persze, hogyne. Hát most még már a következő generációnak, úgymond nekünk is nagyon durva látni, hogy nézett ki az egyetem. Igen. Nekik meg, hogy mit toltak ők nap, mint nap, meg hogy mennyire rohadt király tudtál lenni az adott eszközöket. Tehát persze, hogy értem. Világos. Szerintem a külföldhez képest még nagyobb talán ez a faktor, mert nekik csak sokkal később lehet sokszor olyanokat csinálni, mint amilyenek itt vannak, úgy lehetőség szinten. Máshogy néznek ki ezek hogy is mondjam, talán az, hogy sugárzik a sorozatból is, az a szörnyű vagy nem szörnyű valóság, hogy azért ezekben az országokban ezek a fiatalok, akiket te is megmutatsz, ők nagyon gyorsan fel kellett nőjenek. Igen. És így azt látod egy száva karakteren is, hogy nem csak azért, mert nyilván a színészeket, amiket használ az ember, nem lehet feltétlenül korazonosan tolni, de hogy úgy néz ki, hogy azért is hihető az ő karakteréhez, mert sokkal idősebbnek hatottak az egyetemisták. Igen. Akkor. Igen. Sokkal érettebb gondolkodásuk kellett legyen, mást követelt az élet. És ez nem is biztos, hogy baj volt. Tehát ennek az okai nem szépek, és nem jók, és most nem, tehát általánosságban beszélek. Tehát ez azt szerintem nagyjából abba keresendők a két dologba. Az egyik az, hogy egy olyan generáció nevelte fel őket, aki végigélte a második világháborút. Tehát az én nagymamám például 44-es, az egyik, a másik 35-ös születésű, tehát ahogy ők neveltek, szerintem az óhatatlanul másképp növesztett, mint ahogy ma Persze. Másrészt pedig abban is keresendő, hogy nagyon-nagyon sok minden nem létezett akkor. Gondolok arra, ami mind a kettőnek a zsebébe van, és gondolok arra, amit nagyon sok, nem tudom, különböző képernyőn nézünk. Ezért aztán nem maradt más, mint tapasztalni.
És valahogy ez a két dolog összekeveredik, és talán emiatt érettebbnek hatnak hamarabb az akkori emberek. Aminek az okait nem szeretem, de a hatását sokszor hiányolom a mai világból. Igen, amikor az ember így pozitívan beszél arról, hogy mit jelentett akkor olyannak lenni, stb. Főleg ugye tőlünk, akik azt tudják, miről beszélnek, tudod? Mindig ilyen nagyon sarkítottnak hangzik ez a dolog, hogy már nem tudod, hogy mi volt akkor, meg ilyenek, és lehet, hogy nem tudjuk, és tényleg mi csak azt látjuk, hogy mi az eredménye, nem pedig, hogy mik voltak az okai feltétlenül. És azzal nem kell egyetérteni attól függetlenül, hogy sajnálod, hogy mondjuk nem voltál felkészülve ugye a dolgokra annyi idősen, mint ők. Ja. Igen. Ez egy ilyen egészen megborító tény. Mondom, nekem egy kicsit ilyen ingoványos volt ez, hogy a külföldieknek mi lehet ez a húzóerő. Nekem így említettél a kezdőjelenet sorral kapcsolatban egy ilyen tudatos építkezést, ami ott volt, amivel egyértelműen meg akartad fogni a külföldieket. Igen, ez egy érdekes dolog, hogy szokott, tudod, tehát nagyon-nagyon fontos a nyitójelenet. Tehát, hogy a nyitójelenet az olyan, mint amikor beülsz valaki mellé, aki vezet, és először ülsz mellette, úgyhogy ő sofőr, és igazából azonnal megérzed 20 másodperc alatt, hogy biztonságban vagy nem. És ugyanezt történik a mai világban, különösen a sorozat nézési szokásoknál, hogy elindítod, nem tetszik, eldobod, tök mindegy, hogy ott van még 7 másik rész, az első 10 perc, a főcím előtti első 10 perc, aminek az a dramaturgiai funkciója, hogy amit leírnál 3 sorban a tévéújságban, hogy miről szól a sorozat, annak ki kell derülnie abból a 10 percből, ami ott van. Ahhoz, hogy ott teszel tulajdonképpen egy ígéretet a nézőnek, amivel játszol, sakkozol utána millió szempontból. És ugye akkor, amikor valami olyasmit csinálsz, ami ennyi országban debütál, akkor muszáj vagy azonnal érzelmileg érinteni a nézőt, amiről beszéltünk az előbb. Tehát muszáj, hogy az első 10 percben gyakorlatilag az történik, hogy először kap egy pofont a Demeter, és nem adja vissza. És ugye nyilván már van annyi sorozatnéző rutinod, hogy sejted, hogy egy nem visszaadott pofon egy nyitójelenetben, majd valamikor később még lehet, hogy visszaadásra kerül valamilyen formában, vagy lesz ez a gyökere valaminek, amiből kinő valami a sztoriban később, és az ember tudatosan épít arra, hogy neked már ilyen rutinod van fogyasztóként. Nem véletlen az sem, hogy milyen zenei döntések vannak az első 10 percben, és azt is megsugom, csak mert itt családi körbe beszélgetünk, hogy később nem biztos, hogy mindig minden ezek szerint a zenei logikák szerint épül fel a sorozatban. Mert az első 10 percben a dolgod az, hogy tényleg elért, hogy a néző veled maradjon. Egyfajta ilyen megbabonázás. Aha. És az utolsó része ennek a dolognak, hogy nem biztos, hogy ez a bűvésztrükk az első 10 percben ugyanaz a bűvésztrükk egy nyugati piacon és egy magyar piacon. Lehet, hogy a magyar piacról jövő nézők az első résznek az játék ideje alatt hosszabb távon döntenek úgy, hogy velünk maradnak. Biztos, hogy így van. Mert az első 10 perc az tulajdonképpen egy szélesebb, vagy érted, hogy mire gondolok. Persze. De a valódi funkciója az, hogy amit egy szalvétára leírnál, vagy egy TV újságba, kiderüljön, hogy itt mi az ígéret. Mire szerződünk a nézővel. Nem, ez a része amúgy szerintem működött. Tehát így az elején, meg tényleg ez a főcím előtti rész, tudod? Uh-huh. Az nem tudom, nekem is úgy, hogy így elkezdődött, tudod, így elkezdtem nézni, és akkor utána tudod, mennek a kis pillanatok, így előttünk van a saktábla, látjuk, hogy mi van, és igen. Akkor tudod, főcím, így ülsz, hogy jó, az ebből mi lesz? Tudod, és akkor így, igen, tehát megvan ez a funkciója, abszolút, és tök jól működik. Meg amúgy látom benne ezt a redneck feelinget. Aha. Ugye ezt a megérkeznek ugye a platós cuccal, a hangos fiatalok, és akkor oda mész. Kicsit komfortzónán kívüli dolog ez, de nekünk az. Hát ez tudod, aztán utána meg annyi minden, de érdekes, hogy így fogalmazol, hogy komfortzónán kívüli dolog, hogy
hogy nem tudom, jó-e komfortzónán belül lenni első 10 percben. Tehát, Nem hogy, jó. hogy talán pont, Nem hogy ez jó. Miért akarnék olyat? Miért? A langyos vízbe ott senki nem fog sokkot kapni, érted? Így van. Most de ez így szokták mondani, Vagy tudod, pofont. vagy pofont, vagy semmit. Tehát nem hiszem, hogy egy langyos vízben ülni, tudod, ilyen egy figyelemfelkeltő dolog tud lenni. Egyébként én tehát ebben nagyon érzem azt is, hogy néhány szót ejtettünk erre korábban, és ez nem tehát ne tűnjön tőlem ez negatívnak a magyar filmvilágra, mert nyilván minden azért történik, amiért történnie kell, de nagyon langyos vízben ülünk, már nagyon régóta, nyilván kivételekkel, és az elmúlt néhány év azért kivétel, a magyar filmekben mindig ugyanazokat a színészeket látjuk, általában ugyanazokban a szerepekben, ez a langyos víz megy, ami működik. És szerintem sokat hozzátesz az, hogy nagyon sok fiatal, ismeretlenebb színész szerepel a besugóban, mert nagyon hamar ilyen karakterezonosak lesznek, mert ugye hát, tehát mostantól legalábbis egy jó pár évig még a Demeter lesz, mindenmivel játszik, tudod? Ez olyan, mint vannak szerepek, amiket nem lehet levetkőzni. Az az igazság, hogy ahogy az ember haladt előre a castinggal, nagyon egyetértettünk abban az HBO-val, hogy új arcok kellenek. Tehát, hogy itt a történelmi hitelességet is jobban elhiszed, hogyha nem azonosítod az illetőt másik szereppel. De nekem volt egy személyes indítékom is, hogy én vágytam frissességre, vágytam újakra, és amikor írok, akkor néha egy kirakok magammal szemben szavakat, amikre egy emlékeztetni akarom magamat írás közben, és itt volt 2. Az egyik az volt, hogy saját, a másik az, hogy generáció. Tehát, hogy itt én nagyon fontosnak éreztem azt, hogy a saját korosztályomból, ha úgy tetszik, a beton legyek, amire ráléphet 12 új arc. Amin biztosan megállhat. És az már, hogy ott jól szólaljanak meg, az már az ő tehetségük, az ő dolguk, de hogy nyugodtan jöjjenek be, itt az idejük. És szerettem volna, hogy ez egy ilyen generációs berobbanó hely legyen tulajdonképpen ez a sorozat. És nagyon, nagyon eklektikus egyébként a casting. Tehát, hogyha egy picit követitek a közéletnek a színház és filmművészet köré bonyolódó közelmúltbéli eseményeit, akkor tudjátok, hogy micsoda borzalmasan éles ellentétek vannak az egyik oldal és a másik oldal, a fővárosi egyetem és Kaposvár között, vagy sorolhatnám is, hogy én nagyon büszke vagyok arra, hogy se engem, se a produkciót egyáltalán nem érdekelte az, hogy ki honnan jön. Tehát, hogy itt az számított egyedül, hogy mennyire vagy izgalmas színész, és hogy mennyire tudsz együttműködni. És az első pillanattól kezdve egy csapatot kerestem. Olyan fajta kohéziót a srácok között, mint amikor egy futballcsapat, aki nagyon-nagyon össze van szokva, és nagyon-nagyon jó, passzolgat egymás között egy labdát. És nagyjából ahhoz tudom ezt hasonlítani, hogy egy igazán jó csapat már akkor örömet okoz a számodra, amikor passzolgatnak, és a gól csak a habatortán. És akkor, amikor én átvágok a Váradi Gergelyről a Patkos Mártonra, a Patkos Mártonról a Szőke Abigélre, Szőke Abigélről a Szász Júliára, Szász Júliáról a Varga Ádámra, a Varga Ádámról a Hermányi Marianra, Hermányi Marianról a Jéger Zsomborra, Jéger Zsomborról a Lengyel Benyáminra, a Lengyel Benyáminról a Borbéricsire, Borbéricsiről a Márkus Lucára, Márkus Lucáról folytathatnám a sort, akkor az olyan, mintha ők passzolgatnának, és ez önmagában élvezetes, és egy epizód végén, amikor izgalmas helyen hagyjuk abba, az olyan, mint amikor rúgunk egy gólt. Tehát volt egy ilyen terv a fejemben. Az, hogy tehát alakítod rájuk azért a sztorit? Így gyúrod hozzá egy kicsit, amennyit enged? Változó. Egyébként igen, de vannak, tehát például mondjuk a Varga Ádám, aki a Mátét játsza, a Seftes szobatársát, ugye. Ja, óriási, igen. Tehát ezt ráírtam. Tehát, hogy tudtam, hogy ez az övé akkor, amikor elkezdtem írni. Ugyanez volt a Mácsai Pállal, aki a Kata édesapját, az írót játsza, és azt hiszem, hogy nem volt más színész behívva castingra a KISZ vezető Antal szerepére sem, mert éreztem, hogy ez a Jéger Zsombor. Basszus, amúgy ne arra ugye ilyen kiszólás. Igen. Majdnem megbaszódtam, amikor láttam először őt a filmben, mondom, én tudom, ki ez a csávó.
mondom, biztos, hogy láttam, már hagyjatok már a francba, és utána néztem Facebookon, és igen, hogy egy debreceni srác. Igen, és ismerem, egy pár éve fiatalabb ős, mint én. Még a gördeszkás időkből emlékszem rá, azt hiszem. És ilyen halál meglepő volt, hogy mondom, öcsém, tudom, hogy ki ez, mondom, beszarás, de ez mind amiatt van, ugye, hogy a mi generációnk, és most igen. Az ország meg kicsi. Nagyon jó színész egyébként, nagyon. De szerintem abszolút hiteles a szerepben. Azt hiszem, hogy a Márkus Luca, aki Pankát játszott, talán hajdúszoboszlói, de ő biztos, hogy debreceni neki is van erős debreceni kötődés. Biztos, őnála nem volt ez, csak nem tudom, valami miatt így nekem az így egyben fiatalabb szerintem sokkal nálunk. Na és a lényeg, hogy ott tudtam, csak nem ismertem őt, a többit ismertem. Őt nem ismertem, és szükségem volt arra, hogy munkaidőt töltsünk együtt egy ilyen próbafelvétel helyzetbe, hogy lássam, hogy olyan passzokat kapok, amilyeneket adni szeretek. És abszolút ez volt, és akkor tök nyilvánvaló lett, hogy ő. Mindenhol máshol meg az van, hogy az ember abszolút dialógot folytat velük folyamatosan. És mindenkinek megvan a maga, mindegyiküknek megvan a maga különleges munkamódszere, amihez az ember boldogan idomul, hogy a lehető legjobban segítsen, és folyamatosan gondolkozik azon, hogy az illetőnek mi áll jól. Például a Szőke Abigail játsza Juditot, ugye, aki a Judit és a Hamis Gulyás nevű zenekarban énekel. Igen, óriás ez, de mármint a zene. Amikor másodjára néztem, akkor így elkezdtem figyelni a zenére, és így húha, ez egy kemény cucc. És az úgy jön össze, hogy az ember figyel arra, hogy na, neki mi áll jól. Tehát a dalválasztásnál az egy faktor, az egy szempont, hogy az Abigailnek mi áll jól. És nagyon érdekes dolog a szöveg, ugye, hogy amikor te írod a szöveget, és aztán találkozol ezekkel az emberekkel, akkor folyamatosan érdemes nyitottnak maradnod, hiszen egyre inkább kezdik megtölteni ezeket a karaktereket, és egyre többet tudnak róluk, és egyre inkább elveszik tőled a szerepet valójában, és alakítják, és nagyon érdemes rájuk figyelni. Hogy és ebben rugalmas vagy akkoriban. Jó üzlet rugalmasnak lennem ebben. Hát gondolom, igen. Tehát jó, és minél jobb színészekkel dolgozom, annál inkább. Egyébként olyan ez, ahhoz tudom hasonlítani, mint amikor leszűröd a tésztát. Tehát, hogy vannak rossz ötletek is, amiket mondanak, és azért vagy te a kreátora a sorozatnak, hogy azokra azt mondod, hogy nem. De viszont mindig meg tudod indokolni, hogy ez ezért és ezért és ezért nem működik szerintem. Viszont minden jó ötletet meg azonnal átengedsz, megdicsérsz és megköszönsz, mert gazdagítja a közös anyagot. És hát jó ötletek tömkelegét hozták a srácok. Nagyon sokat tudnék erről mesélni, és nagyon, nagyon büszke vagyok arra, hogy a közös gyerekünknek érezzük ezt a sorozatot. Tehát, hogy bárkit ide meghívsz az én helyemre, ugyanekkora lelkesedéssel és szenvedéllyel fog beszélni közülünk. Úgy szoktam mondani, hogy a csapattársaim közül erről, amit csináltunk, mert szerintem mindannyiunk életében egy nagyon fontos pillanat volt. És nekem a legközelebbi barátaim is benne voltak ebben a csapatban, ki a kamera előtt, ki a kamera mögött, és azt az érzést, amikor fölkelsz hajnali 4-kor azért, hogy elmenjél egy ilyen gigantikus forgatásra, ahol megvalósítunk éppen valamit, ami az ember fejében kezdődött, és aztán utána sokkunknak a fejébe átterjedt, és közös ábrándunká vált, és azért megyünk oda, hogy ezt megcsináljuk, és a legjobb barátaid is fölkelnek a város különböző pontjain hajnalban veled egyszerre. Azért, hogy találkozzunk valahol, és ezen dolgozzunk úgy, hogy mindenki azon a poszton játszik, ahol a legerősebb, az a legcsodálatosabb érzés a világon, azt mindenkinek kívánom. Az abszolút látszik, hogy az nagyon megtérült, és szerintem igazad van, hogy van egy ilyen furcsa érzése az embernek, és ennek benne van az, hogy új arcok, meg benne van a történetnek ugye amikorisága, hogy tényleg olyan fura, az engem zavart látni azokat a karaktereket, tudod, hogy így rendesen tudod, nem kell meggyőzzenek, hogy ők színészek. Aha. Hanem mint hogyha tudod, embereket látnál, akik ilyenek, és kész. Aha. És ez mindig egy jó jel, amúgy, mert tudod, nem azt látod, hogy valaki tudod felvett egy egyen nagyobb kesztyűt, hanem tudod, így mindenki egy pont jó, és ettől olyan fura érzésed van, hogy milyen érdekes, hogy ilyenek vannak, de egyszerűen ez van. Tehát mit tudom én nem ismerem a számosolatot alakító színészt, de azonnal kialakul bennem egy vélemény, hogy biztos, hogy agresszív állat amúgy is. Valószínűleg nem.
de benne ezt az érzést biztos nem tud megölni. Esküszöm neked, a legkedvesebb ember, akivel életem. Tényleg csak egy fantasztikusan tehetséges színész. Nagyon, nagyon érdekes az, hogy mindannyiuk másképp dolgozik. És hogy akkor, amikor dolgozol velük, akkor nagyon hamar rájössz, hogy neked az a dolgod, hogy először is kitaláld a keretet, tehát hogy pontosan miért jövünk ide, hogy mit csinálunk, és a kereten belül mindenkit támogatni abban a munkamódszerben, ahogy ő dolgozik. Tehát például a Váradi Geri, aki a Demetert játsza, ő egy ilyen analitikus típusú fiú, aki, ahogy ment előre a forgatás, egyre több időt töltött külön. Azért, mert ugye a Demeter nem mondhatja el senkinek, hogy ő besugó, ergo azokat a pillanatokat, amikor a lelkére ránehezedik ez a titok, azokat csendben kell játszania a Váradinak. Uh-huh. Azokban a pillanatokban, amikor ő egyedül van. És nagyon izgalmas találkozni valakivel, aki így gondol valamit a színészetről, és készül ezekre a pillanatokra. És például, hogy ő úgy dolgozik, hogy életemben nem hallottam ilyet. Egyébként mondta az elején, hogy ő egy diagramot fog készíteni, aminek az egyik tengelye az, hogy Demeter éppen mit érez az évad alatt, a másik tengelye pedig egy naptár, forgatási napokra lebontva. És felrajzolja előre, hogy ő minden reggel meg tudja nézni, össze tudja nézni a két tengelyt, a függvényt, hogy éppen hol kell tartani ma reggel, hol van éppen a görbében Demeter. És amikor ugye össze-vissza vesszük fel a jeleneteket, tehát nem abban a sorrendben, ahogy a filmben van, akkor ez őt tökre egyenesbe tartja, hogy fog váltakozni a karakternek az érzelmi világ a 8 epizódon keresztül. És ad egy nagyon jó lehetőséget arra, hogy te pedig segíts neki, hogy mi kerüljön fel a falra erre a diát, tudunk beszélni erről, és közben hozta az irodába, és ez működik. Tudod? És akkor döbbensz rá, hogy mennyire működik, amikor vágsz. Tehát, hogy nagyjából úgy néz ki a filmrendezés, hogy neked van egy mozi a fejedben, egészen pontosan el kell tudnod képzelni, hogy mi az, amit te csinálni szeretnél, és ezt szét kell törnöd 50 féle részfeladatra, ami szétmegy a stábban, onnantól elkezdve, hogy milyen típusú pohár legyen az asztalon, odáig, hogy milyen hangsúllyal mondjuk azt a szöveget, azt is érintve, hogy mennyi fény jöjjön be ezen az ablakon. Össze-vissza fölveszed a forgatás alatt a filmedet, majd ezeket a puzzle darabokat újra összeállítod a vágószobában, tehát a széttört részfeladatokból összejön egy egész, amit úgy állítasz össze, hogy most már a munkádnak a másik szakaszában tartasz, tehát nem a stábbal kommunikálsz, hanem a közönséggel. És a Váradi az valami egészen zseniális volt ebben, hogy akkor, amikor én ezt összeállítom úgy, hogy most már a közönséggel kommunikáljak, akkor adott nekem egy csomó ilyen össze-vissza felvett tükörcserepet, amik összeálltak egy logikával már akkor is a diagramja miatt, amikor én még nem hoztam meg az alapvágási döntéseket, de láttam, hogy ez működik. A Patkós, a Száva Zsolt, ez egy totális ellentéte ennek az egésznek. Ő ilyen eszméletlen nagy hőfokon ég folyamatosan, de nem úgy képzeld ezt el, mint a Zsoltot, hanem rengeteg viccet mesél, dumál, jár a keze lába, mutatja a mémeket a telefonján, nagyokat röhög, tehát így össze-vissza jön, megy a forgatás alatt, és amikor be kell menni a kamera elé, akkor úgy, mint amikor az öltözőből kijön egy sportoló, és éppen halad a ring vagy a pálya felé, elcsendesedik, és ez az iszonyatos lángcsóvaszerű energiahalmaz, ez egy ilyen fókusszá alakul. Uh-huh. És ez a csendes fókusz, ez a vadállat tekintet, ez szépen lassan Száva Zsoltá válik, amikor a kamera elé ér. Az félelmetes egyébként. Kurva jó. És de tényleg. A elképesztő érzés, azt tudod, amikor ez a két radikálisan másmilyen játékosod a kamera előtt egymás szemébe néz. És ez a két radikálisan másképp felépített energia összeütközik. És nézed ilyenkor, ami történik, simogatod bele őket abba a koncepcióba, amit te előre kitaláltál, érzed, hogy mennyivel megemelik az anyagot, hogy mennyivel
izgalmasabb lesz tőlük az egész annál, mint amit te ki tudtál előre találni, és hálát adsz, hogy ilyen csapattársaid vannak. Csodálatos. Hát ez nagyon ritkán működik, amúgy szerintem ez ennyire királyul Köszönjük. így együtt. Mármint abból a szemben, én csak az eredményét látom, tehát a folyamatát te látod, és az, tehát nyilvánvalóan én nem is lehet, hogy belemagyarázom magamnak, de az, ahogyan mesélsz ezekről a dolgokról, ezek megmagyaráznak nekem dolgokat, hogy mondjuk miért látok olyan dolgokat ott a képernyőn, amit látok, mert azért most nyilvánvalóan ez nem arról van szó, hogy jó van, oké, tetszik neked, mert magyar, meg mert nem tudom, meg mert fizet az HBO Max, hogy tetszen neked, meg lehet ilyeneket mondani, de azért nem jön be valami, hogyha nem sikerült tényleg jól. Tehát ez ennyire egyszerű. És a magyar dolgokkal sokkal kritikusabbak vagyunk. Hallottam én is. Tehát a besugóról 99%-ban ugye a legjobb dolgokat hallom. Én is, ha a kocsmába megyek, tudod, akkor úgy, mit tudom én, velem is mondjuk az elmúlt egy hónapban, úgy általában, akivel mondjuk régen nem találkoztam, mindig megkérdezi, hogy amúgy a besugót láttad. De jó. Tudod, ami egy jó dolog, egy nagyon klassz dolog. Nagyon Talán egy emberrel találkoztam, egy taxissal, aki a besugót nézte egyébként, amikor beültem mellé. Én már ilyen este 11:30 körül ültem be a taxis mellé, ez egyébként így jelezhet dolgokat így előre, hogy mennyire voltam képben. De tudod így, ha ezt nézel, nagyon jó. Tudod, és ő mondta nekem azt, hogy nagyon király, nagyon tetszik neki, meg imádja Túróci Szabolcsot. Ő nagyon nagy húzónév volt egyébként a bizonytalan embereknek, csak mondom. Ő egy idősebb faszon volt nálunk, abszolút, és még ő is azt mondta, hogy csak ő úgy érzi, hogy néha túlzás. Tehát, hogy ő nem hiszi el, hogy ennyire durva volt. Ja. Ez a dolog. És ez milyen durva nem, hogy én nem vonom kétségbe azokat a dolgokat, amik a sorozatban vannak, de milyen durva, hogy akkor is voltak emberek, akik nem láttak bele azért annyira mélyen, hogy mi történik a dolgokba. Különösen szerintem itt vidéken, itt egy másik fajta részét érezték a rendszernek az emberek, ami szintén kurva szar volt, csak nem ezt. Biztos, de hogy mondjam neked, hogy az, hogy ez a generáció, és ez nem csak a taxisra jellemző, hanem nagyon-nagyon-nagyon, tulajdonképpen majdhogy nem minden olyan kritikára, amire azt mondom, hogy neki nem tetszett, az ugye általában egy idősebb generáció, aki általában felnőtt emlékekkel rendelkezik erről a korszakról, és általában úgy kezdik az egészet, hogy bejön, csak. Igen. És ez nagyon fontos, tehát ez nagyon jól esik. És persze, hogy nem tudja az ember kikerülni a saját fiatalságát. Tehát, hogy én olyan részlegvezetőkkel dolgoztam ezen a sorozaton, akinek vannak emlékei, pontosan egy ilyen védőháló kreálás véget, a jelmeztervező, a látványtervező, tehát a vezető operatőr. De hát óhatatlanul benne van az ízlésed, és óhatatlanul persze vannak olyan tagjai ennek a generációnak, akik másképp emlékeznek. Hát ez a közelmúlt. Ez elkerülhetetlen. Én azt gondolom egyébként, hogy én is a helyedben is örülnék ennek. Örülök mert is. Szerintem pont azért megfogó ez a sorozat a fiataloknak, és meglepő módon a fiataloknak is nagyon megfogó ez a sorozat, mert benne vagy te. Mármint úgy értem, hogy te magad, mint alkotó benne vagy ebbe a dologba, és teljesen életidegen, hogy egy ilyen korú srác ír egy ilyen sztorit. Mert most miért nem azok az emberek írnak erről egy történetet, akik benne éltek, nyilván azok is írnak, de nem így. És érződsz benne amúgy nagyon. Legalábbis én, mivel hogy egy generáció vagyunk, én nagyon érzem azokat a kis részeket belőle, amitől tudod, ez olyan megkapó tud lenni a stílusban, a tálalásban, hogy mitől lehet olyan, hogy kedveli mondjuk egy olyan ember, akinek finge sincs róla, hogy mi volt ebben a rendszerben. Nagyon, nagyon örülök ennek, és azt is érezhetett talán, az egy nagyon komoly szándékom volt, hogy a 12 főszereplő, szintén a mi generációnk, és olyan komplexitású szerepeket próbáltam írni a számukra, tehát hogy ilyen korú színészeket ilyen mennyiségben ritkán szoktál látni úgy, hogy ilyen komplexet próbált nekik írni valaki, de tudtam, hogy egy komoly színész ebből a generációból erre vágyik. Hogy megpróbálja magát. Igen. Nyilván, ez kell. Abszolút, és hogy ez a Rocky effektus, tudod, amikor kiáll Apollo ellen, hogy ugyanazt kerestem a tekintetekben, amit a magaméban is éreztem, hogy van egy pillanat, amit maga az HBO is egy generációváltásként definiál,
a 10-es évekhez képest a 20-as évek, ugye a 10-es évekhez és a Max előtti időszakhoz, a sima HBO időszakhoz tartozik ugye a Terápia, az Aranyélet, a Igen. társasjáték, és most már ugye Max, most már ugye a 20-as évek, és ugye jönnek az új sztárok, akiket látsz a sorozatban, és egy új generációt is céloz tulajdonképpen az egész, egy fiatalabb generációt, és nagyon boldog vagyok, hogy ez működik, és nagyon büszke vagyok mindenkire, aki részt vett az egészben. Nem, mondom, működik, és nagyon durva látni egyébként ezt, hogy mennyire tud, hogy is mondjam, magas szinten működni, amit mondasz, hogy látszik ez az effektus, mert így nőnek az emberek egyébként, hogyha belegondolsz. A Rocky effektusnak amúgy alapvetően az a lényege, amikor belátod azt, hogy nem fog nyerni, valószínűleg nem fog nyerni, de lássuk, mit tudok. Elmegyek, ameddig tudok. Igen. És látszik azért, mert tényleg komplex dolgok ezek. Én, tudod, egyszerűbbnek gondoltam ezt a sztorit, mikor láttam a trailert. Aha. De a problémák, amik felmerülnek benne, ugye részenként, azok viszont elég mélyek. Nem tudom, valahogy én mondom, érezlek rajta téged, érzem azt a részét, tudod, amik minket értek, hatások. Igen. Azért furcsa generáció vagyunk mi, ha belegondolsz, mert a rendszerváltás utániak vagyunk, akiket először telibe ért a nyugat. Igen. De még az internet nem. Így van. És egy olyan generáció nevel föl minket, aki maga is tanulja ezt a vadkapitalizmust, és az egyik kezével tanulja, a másikkal meg terelget minket az életben a 90-es években, hogy mit szabad, mit nem, igen. Miről mit gondolunk. Olyan dolgok felé, amik nem léteznek még. Így van. Ez most 2000-es évek. Igen. Abszolút. Van? Abszolút, és nem léteznek már. Ja, iszonyat. Tehát tényleg azért furcsa ez a generáció, tényleg olyan helyekre terelgettek minket, és Faterommal beszéltem a múltkor, hogy így mondja nekem, hogy na vajon jól csinálta a dolgait, meg minden. És így mondom neki, hogy ezek olyan dolgot csinálok most, ami nem létezett akkor, amikor te próbáltál engem terelgetni. Így van. Amit a platform, de nem volt ilyen. Igen. És akkor ezt most hogy gondolod ezt így a fejedbe, hogy ez hogy kellett volna, direkt tudtad volna ezt csinálni? Nem. Igen. Abszolút értem. Nagyon fura generáció ez. Az, és totálisan gyökértelen abból a szempontból, hogy az előttünk jövők, ugye mondjuk úgy, hogy az analóg gyerekek, és az utánunk jövők a full digitális gyerekek, és mi meg így a kettő között. De én nagyon hálás vagyok a sorsnak, hogy nem furcsa, amit most mondani fogok, de hogy se idősebb, se fiatalabb nem vagyok, mert szerintem ez nagyon jó összehasonlítási alapunk van dolgokra, nagyon jó helyen, nagyon érdekes helyen vannak a gyökereink. Még talán az előttünk lévő generációkkal könnyebben szót tudtunk érteni. Tehát nem tehetnek a mai tizenévesek arról, hogy ők már egy annyira más világba születtek bele, hogy nem tehát senki se hülye abba a helyzetbe, amikor nem ért egymással szót egy boomer, meg egy mostani hanem mindenki csak a maga, tehát hogy sose érintkezett a két világ egymással primér módon. Igen. Hát mi mennyire más világba születtünk bele teljesen. Az előzőhöz képest. Ez csak így, tudod, így mi megszülettünk, és akkor tudod, egy kicsivel előtte olyan rendszerbe éltek az emberek, amit nem tudtak elképzelni, hogy létezik más. Igen. Ami egyszer csak eltűnt, mintha nem is lett volna. Jó, hát nem, mert sajnos nem, de nem ez a lényeg, de hogy mi egy abszolút másik rendszerbe születtünk. Teljes mértékben. És reflexek megmaradtak, meg mit tudom én. Igen. De teljesen másban. És az is nagyon, nagyon érdekes, hogy abból mi nőtte ki magát mára. Kiszaladok egy 2 percre, jó? Mindjárt visszajövök. Még többre is. Mondtad, hogy lehet ilyeneket csinálni. Lehet. Van, amikor megtelik a dolog. És ki kell menni. Nem hánytorgatjuk fel neked. Köszönjük, igen. Az a baj, nem hiszem, hogy a kávés szerepet éljük újra. Tehát teljesen ki van zárva egyébként, hogy az lenne az új dolog, de hát na, mit lehet ilyenkor tenni, Jani? Azon gondolkozom, Pisti, hogy amúgy kihagytuk azt a lehetőséget, hogy a 6. részről kérdezzük, hogy mi lesz. Én mondtam, hogy nem akarom, hogy spoilerezni, de a végén megígérem. De hogy így nekünk amúgy elhozhatom egy pendrive-on, nem? Hát már a végén van a műsornak, akkor megkérdezzük róla, hogy mi lesz benne. Elhozhatom az egészet, nem? Hány éves a kapitány? Igen. Nem, megígérem, hogy a végén megkérdezem tőle, mi fog történni. Pendrive? Milyen? Ez 2022 van. Nincs is pendrive. Hogy dugod a pendrive-ot bele abba az izébe? Nem. SSD. Nem. De egyébként neked is tetszik a besugó. Nagyon. Én nagyon követem. Most már elárulhatjuk, nem, hogy nekünk milyen exkluzív jogunk volt. Hát azt hiszem. igen, korábban, amikor először megtudtuk, hogy
hogy jön hozzánk Bálint, akkor mi az első 5 részhez kaptunk hozzáférést. Már akkor, amikor csak az első 2 volt kint. Igen, de akkor még azt hittük, hogy Bálint hamarabb jön hozzánk. Igen, és hogy milyen menő lesz, mi már láttuk előre. Igen, de beért a sorozat. Beért a sorozat minket. Úgyhogy ez lett. De nagyon tetszik nekem is, borzasztó jó. Figyelj, mindjárt majd elkezdünk, majd megígérem, hogy messzebbre úszunk a besrugótól, és majd elkezdjük csöztetni Bálint, hogy ő miket nézett. Ez jó. Fiatal korában, meg milyen dolgok inspirálták egyébként, mert rohadt kíváncsi vagyok. Már az a baj, hogy ő is ilyen 90-es évek gyerek, úgyhogy szerintem itt nagyon veszélyes dolgokról lesz szó. Szerintem ő tudja, hogy ki az a Rambo. Gondolod? Nagyon érzésem. Ő tudja. Teljesen véletlenül amúgy ilyen filmek voltak. Ja, igen. Spoiler alert. Igen. A Rambo nem Rambo. Ez nagyon fontos, ezt meg kell jegyezni. Balázs, közben hozzá nekünk egy vizet. Köszi. Csak már látom, hogy itt elfogyott. Itt elfogyott, már itt abszolút savasként kellett. Savas víz, ezt már el is viszem, nézd. Olyan leszek, mint egy jó pincér. Azt nézd meg, de Jani ezért jött ide amúgy. Így vagyok. Jani ezért jött ide. Hogy szolgálgat. Micsoda jó világ van nálatok, látod, hogy... Hát nálunk jobb világ van. Miért lenne rossz? Magadnak rosszat akarnál? Dehogy akar. Lejöttem volna Debrecenbe, hogyha... Igen, én nagyon kíváncsi vagyok az inspirációidra. Te is szereted a filmeket. A jó rendezőt egyébként az én szememben, akinek az ítélőképessége nullát számít ebben, az mindig azt határozza meg a nemzetközi rendezőknél is, hogy szeretik-e a filmeket, vagy nem. Én nem szeretem az olyan rendezőket, akik amúgy nem szeretik. Tehát nem látod rajta, hogy amúgy rohadtul benne van. Van ilyen, aki nem szereti a Van, aki kevésbé szeret mások alkotásairól beszélni, tudod, és egy kicsit jobban be van zárva. Én nem tudom, jobban szeretem, mióta nyílt a világ, tudod, és így bele tudsz látni, látsz beszélgetéseket rendezőkkel, ahogy beszélgetnek a saját dolgodról, úgy jobban kedveled azokat, akiket látod, hogy nyitottak, meg lexikonok, tudod? Mint amilyen Tarantino, tudod, úristen, le se tagadhatna egy TK-ba dolgozott úr, ami... Tehát az, aki tudod, így betéve vágja, amikor tudod, egy kerekasztal beszélgetésnél Ridley Scott oda szól, hogy melyik is volt az a filmem? Tudod, így egyből vágja, hogy ebbe volt Ridley. Köszi Quentin, tudod, és akkor így megyünk tovább. Az a Legend volt a Tom Cruise-zal, amire nem emlékeznek annyira. Talán igen. Hogy kik voltak azok, akik téged inspiráltak? Tehát kik voltak azok, akiken felnőttél? Rémesen eklektikus. A szóvic, a klasszikus, az a Gandhi, Bambi, zombi. Tehát, hogy tulajdonképpen mindenféle. Nagyjából ami európai, annak a gyökerei visszamennek egészen nem tudom, az 50-es évekig, tehát én nagyon szeretek régi filmeket nézni, nagyon szeretem a régi Hollywoodot, nagyon szeretem Billy Wildert, nagyon szeretem a Casablancát, nagyon szeretem valahogy a 90-es évek Hollywoodját tartom a csúcsnak. Na jó, de azt mi nem tudjuk letagadni. Azt mi nem tudjuk letagadni. Ez olyan szinten így benne van a vénában. Valahogy Bruce Willis meg Harrison Ford lüktet itt, nem tudom, a szökevény, azt nagyon szeretem a Die Hard, a klasszikus Die Hardokat, nagyon szeretem Luc Bessonnak a dolgait, a Leona Profit. Eszméletlen, igen. Nagyon szeretem a Mathieu Kassovicnak a dolgait a 90-es években, tehát mondjuk a Gyűlöletet, vagy a Bíbor folyókat, de ugyanakkor van egy másik oldalam is, tehát hogy nagyon-nagyon szerelmes vagyok Szindbádba, Huszárik Zoltánnál. Tudom azt, hogy amikor kiüti a velőt a velős csontból, én pontosan tudom, hogy egy magyar filmrendező szeretnék lenni. Tehát emlékszem arra a csodálatos pillanatra, tudod, a habot megtartatja magának a csapos. Igen. És emlékszem arra a gyönyörű szép fehér ágyra, a fekete-fehér filmben, amikor Darvas Iván hazajön a börtönből Törőcsik Marihoz. Igen. A Szerelemben. Az Etalon, Makkároly. Emlékszem Grabowskira. Emlékszem arra, amikor Szabó Simon kidobja az üveget a buszból a Moszkva térben. Emlékszem arra, hogy Bújtor benavigálja a vitorlását a Tihanyi kikötőbe, és kiabál, hogy mi újság, kardos doktor. A baseball sapkájába. Emlékszem a tenkes kapitányára, Zente Ferencre, ahogy ezredszerre is átveri a labancokat. Emlékszem Klaus Maria Brandauerre egy köpenyben fehérre mázolt arccal. Emlékszem Ónódi Eszterre és Pindrox Csabára kis kifliben és nagy kifliben. Az valami Amerika volt, igen. ugye? Tehát, hogy összemosódnak a dolgok nagyon, és nagyon alapvetően a film szeretete van mindig. És műfajtól függetlenül, meg származási helytől függetlenül
mindig. De azt hiszem, hogy az első nagy filmélményem, ami megmaradt gyerekkoromban, az a Casablanca volt. Én az gyerekkoromban én szerint maximum, tudod, ilyen passzívan láttam. Én mindig azért szerettem ezeket, mert amikor, tudod, mindig védekezni kell. Tehát ez az internet. Tudod. Hogy mindig védekezni. Amikor azt mondja az ember, hogy szereti a Casablancát, jó van már, ezért szagad a fingerat a poharadba, menjél már, mit szerezte a Casablancában, divatos ezt mondani. Mondják az emberek. Mindenki más miatt néz régi filmet, kíváncsiak te miatt. Én a bunkó rész miatt szeretem nézni a régi filmeket, mert én így egy gyökér állok hozzá, és azt nézem, hogy megpróbálom lebontani azt, ami technikailag ugye nyilván régebbi. Meg minden, és keresem benne azt, hogy ezek ugyanolyan emberek, mint ma. Persze. Meg ugyanazok a problémák, mint ma, és megpróbálom, én így tudok régi filmet nézni, és így szerettem meg őket, hogy próbálom megtalálni benne azt, ami ugyanúgy benne van egy 90-es évekbeli filmben, csak több az eszköz, meg nagyobbat villan, meg mit tudom én, és nekem ez egy ilyen felfedezés. Abszolút. De te miért szereted a régi filmeket? Nagyon hasonlókból. Nagyon, tehát hogy az, ami még mindig működik tulajdonképpen 70-80 évvel azután, hogy elkészült, az annyira tisztán tudott emberi viszonyokról és érzelmekről beszélni, hogy az átüt évtizedeken, ami nagyon sok összetevős. Elsősorban talán a legelső a forgatókönyv, és az, hogy sikerült erős mondatokat írni, sikerült váratlan fordulatokat kovácsolni, sikerült emlékezetes karaktereket megfogalmazni ott. És akkor van egy következő fázisa, hogy pont olyan színészeket találtak meg ezek, mint egy Humphrey Bogart, egy Ingrid Bergman, egy Claude Rains, egy szőke szakáll, aki ugye a főpincért játsza a Casablancában, ugyanúgy magyar, mint a Casablanca rendezője, Kertész Mihály. És van még egy része ennek, hogy a kornak a technikai körülményei mellett a Casablanca az egy kamera koreográfiai mestermű. Tehát, hogy ott az a film, az ki van találva beállításról beállításra, mozdulatról mozdulatra, egy színész mozdulatától a kamera becsúszásán át mindenig. Nem véletlen, hogy Steven Spielberg vagy William Friedkin, aki az Ördögűzőt rendezte sok minden más mellett, vagy nem tudom, kit mondjak, még mind azt mondják, hogy valójában Kertész Mihálytól, a Casablanca rendezőjétől tanultak nagyon-nagyon sokat. Hogyha rákeresel Kertész Mihályra, van egy nagyon érdekes TMC ilyen emlékfilm róla, ez a Turner Classic Movies, tudod, van ez a ilyen retro csatorna, vagy nem tudom, minek nevezzem. Az ment a Cartoon Network után. Igen? Lehet, igen. Biztos. Jó. 9-kor váltottak, azt hiszem, hogy fél 10-kor, igen. De és azt én tökre szeretem, vagy nem tudom, és mondjuk van egy olyan, amikor Kertész Mihályról emlékeznek meg, aki egy olyan ember, aki egyébként Oscar-díjat nyert a Casablanca miatt, és a mai Liszt Ferenc téren nőtt fel. Ott volt gyerek, és emigrált, és egy nagyon, nagyon érdekes filmrendező volt, és látod Spielberget, meg az Ördögűző rendezőjét, ahogy elemzik azt, hogy milyen döntéseket hozott a rendezésében Kertész Mihály, és mennyi mindent lestek el tőle. És aztán utána mondok neked egy nagyon érdekes példát, hogy a Kertész Mihály csinálta 1938-ban a Robin Hoodot Errol Flynn-nel, ami talán a leghíresebb, vagy legidőtállóbb klasszikus feldolgozása a történetnek, és van egy olyan nagy vívó jelenet a végén, amikor a Basil Rathbone és az Errol Flynn vívnak, és mozognak a képből, és az hatalmasra nagyított árnyékukat látod. Igen, ez nagyon sok ilyen rajzfilmben csinálták meg ez ilyen gag, vagy igen. Nem is tudom. És aztán visszavívják magukat a képbe. És ugye nem tudod úgy, tehát hogy nem esik oda árnyék csak akkor, hogyha kivívják magukat a képből, két dublőr, aki ugyanúgy fel van öltöztetve, pontosan ugyanonnan folytatja a koreográfiát, majd visszavívja magát a két színész, és akkor ezt így meg lehet csinálni, hiszen nincs digitális trükkfelvétel még ugye akkoriban. És akkor nagyon érdekes, hogy ezt egy magyar ember találta ki, és levezeti a Spielberg, hogy az Indiana Jonesban, amikor kiemelik a Fridládát 1981-ben, Harrison Ford, meg John Rhys Davis, aki ugye aztán a Gyűrűk urában is feltűnik, kiviszik a Fridládát a képből, és az árnyékuk van ott a falon, majd aztán visszalépnek a Fridládával, és ez Kertész Mihálytól nyúlta. Vagy hát egyfajta ilyen tisztelgés, és nagyon érdekes. És aztán utána megnézed a Bíbor folyót, amikor ugye Jean Reno játszik benne, Vincent Cassel, fiatalabb nézőknek mondom, ez egy 22 éves film, de nagyon nyugodtan szedjétek elő, mert érdemes. Ha ilyen klasszikus,
ma már klasszikusnak tűnő európai thrilleröket akar nézni az ember, szerintem ezt érdemes, ahol fut a gyilkos után a Vincent Cassel, kifutnak a képből, és ott van az az árnyék, és aztán visszafutnak a képbe, és tudod, hogy ugyanezzel a technikával készült, és ráismersz arra, hogy a filmkészítők az év, hát lassan most már azt lehet mondani, hogy század alatt, vagy több mint század alatt, vagy évtizedek alatt, egymást inspirálják, egymásnak adják át a stafétát, egymás hatásaiból építkeznek. És minél inkább belemélyedsz a saját szakmádnak a történelmébe, annál inkább lesz egy elképzelésed arról, hogy a jelenben mit kell csinálnod, hogy a jövőjét formáljad ennek a szakmának. Hú, igen. Mondjuk ez az, amiben tehát azért ilyen hintába te tudod magad tenni, én nem tudnálak, mert ezek azok a gondolatok, hogy úgy gondolkodni, hogy milyen dolgokat tudsz letenni, ami majd a jövőnek hasznosak lehetnek, ezek elképesztőek, és nyilván értem a szempontot, hogy miért szereted te a régi filmeket. Egyébként a nézőknek én azt javaslom, hogyha szeretnék értékelni a régi filmeket. Én soha nem szégyeltem úgymond használni úgynevezett guide-okat ehhez. Ugyanúgy egy múzeumban is azért jobb, hogyha körbevezetnek, tehát magadtól nem jössz rá, kit csináltam, meg miért. Persze. Én ezen nézek nagyon sok verkfilmet, meg így készültek, meg ilyen dokumentumfilmekről, stb., hogy tudd meg, mi miért történik. És akkor utána annyira jó érzést tud utána, hogy megnézni, és így bakker, amúgy ezek visszaköszönnek itt, meg itt. Igen, ez jó élmény. Nagyon. Amikor elkezdesz egy művészeti ágat érteni, a kulcsfiguráit érted a múltnak. Igen. Van, aki a festészettel foglalkozik ilyen szinten. Én nagyon felnézek azokra az emberekre, akik a festészettel foglalkoznak ilyen szinten. Nekem az édesanyám nagyon érdeklődik a képzőművészetek iránt, meg volt is egy egyetemi éve, amikor művészettörténetet tanult, és nagyon próbálta velem megszerettetni a festészetet. És hát azért szóval nagyon tehát rádöbbentem arra, hogy nem tudok bármilyen festményt vagy szobrot befogadni, hanem az inspirál engem, az tetszik, ami inspirál, és az inspirál, ami egy lefagyasztott pillanat egy történetből, és ösztönösen elképzelem, hogy a lefagyasztott előtt így van, hogy mi történt előtte, és mit történt utána. Emlékszem, hogy nagyon sok híres festményt megnéztünk együtt, és én nekem a Horáciuszok esküje volt a kedvencem, ami igazából nem tudom, ami arról szól, hogy 3 férfi fölemel 3 darab kardot, amit így összetesznek, és felesküsznek valamire, és fogalmam sincs, hogy mire, de elképzeltem gyerekként, hogy ezek biztos rokonok, és biztos bántották a családot, és akkor majd ők összefognak, és együtt bosszút állnak, aminek valószínűleg semmi köze ahhoz, hogy ők valójában mire esküsznek, csak beindította a mű a fantáziámat. Ez az a dolog, ami elképesztő, amit most mondasz, a művészeti ágban, erre pont nem is tudom, kivel beszélgettem itt podcastben, mindig Lynchet hozom fel, mert ugye őrült, és amúgy ő is ugye festészetből jött, igen. És ugyanez a dolog, amit elmondtál most a festészetről, ő ezt vallja a filmjébe, és ezért nem mondja el soha, hogy miről szólt. Azért, mert kialakul benned egy ilyen, hogy te kitaláltad, hogy az 3 barát, akik ott összekardoztak, meg mit tudom én, akkor neked ezt mondja a képcsá. Ő nem kell oda jöjjön elmondani, miről szól. Neki kell csinálni valamit, amit képzelsz valahogy. Abszolút. Te kigondolod valahogy. És ez is egy művészeti ág. Gyakorlatilag, hogy miért akarod bántani az ember fejébe azt, amit gondol arról, amit csináltál, hogyha az úgy teljesen király, meg persze. Élvezi, szereti. Nagyon érdekes a sorozatoknál, hogy ugye itt előre is gondolkodnak. Igen. Vagy mi lesz. Mi lesz majd. És nem csak azt éled meg pont, amikor így az évad közepén járunk, hogy abból, ami már lement adásban, mi történt és hogy interpretálja, hanem hogy mi fog történni. Ez vezeti egyébként ez nagyon nehéz, szerintem nagyon nehéz dolga van a mostani rendezőknek. Beszélgettünk egyébként arra, hogy te annyira ezt a formátumot amúgy nem szereted, mármint a sorozatot. Az a baj, hogy nem azt mondom, hogy ront az élményen az, hogy az emberek így tapasztaltabbak lettek sorozat nézésbe, hanem kialakul egy igény, hogy ha egy sorozat nem teker körbe, az nem jó. Ez nekem, tehát azt várják az emberek, hogy 4 rész óta ez történik, az 5-ben kiderül, hogy a fiú lány, vagy hogy ő a nagyapja, vagy tudod, hogy kell valami csavar. Csavar nélkül már nincsen történet. És egy sorozat azért jó, mert tud etetni, ugye? És annyira görcsösen gondolkozol azon, hogy mi fog történni, hogy azt várod, hogy átverjenek, mert láttak 1000 dolgot. De és vágynak a fordulatra, mert mindig van. Hogy nem tudom, hogy ez a beidegződés befolyásolja, nem is csak ez, hanem valami más, de hogy így mint író-rendező érzel nyomást ezzel kapcsolatban, meg kell felelni az elvárásoknak?
Hát a pilóta örömét érzem, aki repül, olyan tekintetben, hogy nem tudomást venni a trendről, az nem tesz versenyképessé a mai világban. Tehát ahhoz, hogy versenyképes legyél, abszolút. A name of the game az az, hogy tudod a trendet személyességgel feltölteni. Igen. Tehát hogy éred azt el, hogy abszolút a nézővel kötsz egy szerződést idézőjelben az elején, nagyjából érzi, hogy ő itt mire számíthat, és azt kapja, amire számít, de közben meglepődik a csavarokon, úgy, hogy érez benne egy önazonos hangot, amit semmi mással nem tud összekeverni. Nagyjából igen. Ez a... Hogy ne legyen üres. Hogy ne legyen... Hát igen, meg hogy sajátos legyen, hogy más legyen. Én azt hiszem, hogy nagyon hasonlít egy jó sorozat egy jó regényre abban a tekintetben, hogy van időd bele süppedni jó értelembe véve ebbe a világba, és hogy megszűnik körülötted minden. És az igazán jó sorozat az olyan, mint tehát, hogy jó visszatérni hozzá egy-egy pillanatra, egy-egy hangulatot újra megérezni, egy-egy jelenetet újra megnézni, úgy, mint ahogy jó visszatérni ahhoz a regényhez, ha csak néhány oldalra is, mert emlékeztet arra, hogy milyen volt az a nyár kamaszkorodban, amikor a kertben olvastad. Igen. És nem voltak még olyan gondjaid, mint most, és ki húz egy picit ebből. Tehát, hogy amivel megérkeztünk egy másik nagyon érdekes kérdéshez, hogy a leggyakoribb dicséret, amit az ember kap ebben a műfajban, az, hogy egy délután alatt megnéztük. Igen. És ugye nagyon érdekes, mert ugye az van, hogy ledarálták, tehát működik. És akkor te ott állsz, úgyhogy 4 évet adtál az életedből ennek, és az ultimate dicséret, amit kaphatsz, ez, tehát nem érezheted úgy magad, hogy most, de valójában ahhoz képest, mint amit a klasszikus film, aminekben van egy újranézhetőségi faktor, vagy újra, tehát érted? Ahhoz képest, amit ma csinálunk, az eldobható. Mert hogy jön egy másik sorozat, mert hogy ennyire borzasztóan gyorsá vált a világunk. És hogy az emberben van egy olyan vágy, hogy ugyanúgy, mint ahogy visszajárnak régi regényekhez az emberek, amiket kamaszkorukban olvastak, még ha csak néhány oldal erejéig is, mert már erre van idejük, azután, hogy véget ért a besugó, én akkor lennék a legboldogabb, hogyha legalább egy pár ember visszatérne hozzá hosszú évek után, és ezt próbálja megalapozni az, amit a beszélgetés elején mondtál, hogy működik a world building, működik a kollégium. Tehát, hogy az az érzet, hogy már azelőtt is itt éltek ezek a srácok ebben a szörnyű épületben, mielőtt a történetünk elindult. Igen. És várnak vissza. Igen, ezek a sorozatok azok, amik úgymond kicsit így önmagukat kényeztetik, ezzel együtt így a besugó is, hogy nincs problémám azzal, hogy nem foglalod össze 1 óra 45 percbe a történetet, mert valószínűleg össze tudnád. Tehát, hogy nem azért sorozat, hogy egy hosszú film legyen, hanem hogy azért sorozat, tudod, mert élvezem nézni a karaktereket, meg jó nézni őket, mert amúgy van bennük valami. Igen. Nem arról van szó, hogy várnak ők is arra, hogy vége legyen a filmnek. Igen, és ez egy nagyon érdekes dolog ez, amit mondasz, mert hogy én nagyon sokat érzem azt mostanában, egyébként különösen érdekes módon dokumentumfilmeknél, hogy nem kívánja a sorozat formátumot, de szét van szabdalva 4 részre. És ugye már szoktak olyanokat is csinálni, hogy 4 részes dokumentumfilm sorozat részenként fél óra. Tehát ez testvérek közt is egy 2 órás film, amit ugye így falattonként adnak, és nem kívánja valójában a formátumot, sőt, amikor egyik epizódból a másikba megyünk, akkor egy ilyen időhúzás érzeted van, és nem egy valódi cliffhanger érzeted, tehát hogy annyira felfokozódott minden, hogy egy ilyen csúcson hagyjuk abba, és aztán utána egy ilyen svunggal indulunk a következővel, hanem rá van erőltetve ez a keret az anyagra. És hogy akkor, amikor a szónak a klasszikus értelmében sorozatot csinálsz, tehát minden rész felfut, és aztán utána tényleg egy ilyen említett svunggal indulsz, és kvázi csak a hagyományt folytatod, tehát semmi újat nem találsz ki ebben az értelemben, akkor ma újszerű érzés van az emberben, mert nagyon-nagyon sokan nem így csinálják. Érted? Értem, persze. És pedig semmi újat nem találsz ki, ennek van egy liturgiája, hogy kell mindig egy izgalmas részen abba hagyni, hogy várja a pénteket a néző. Nagyon jó példa egyébként, ha dokumentumfilm sorozatokról beszélünk.
nekem az egyik nagy kedvencem a Last Dance, és ez egy nagyon jó példa arra, amikor tényleg a sorozat a megfelelő formátum ennek a történetnek az elmesélésére. És igen. És egyszerűen jól használják a játékidőt, az egész médiumot. Abszolút. Abszolút. A sorozatokkal együtt, ugye nyilván ez a trend, ez amúgy nem most kezdődött, tehát ahol most tartunk, a streaming platformok megjelenése miatt tulajdonképpen, ezek ugye visszaeredeztethetőek, mint formátum, tudod, a Twin Peaks, mafiózók, született feleségek, Sex és New York, stb. A nagy olyan jellegű tévésorozatok, amik nem szitcom szinten működtek, hanem egy nagy összefüggő valamiként. Ugye nyilván azokban gyökerezik az összes. Tehát tehát nem amiatt tartunk itt, ahol. Viszont a streaming platformok megjelenése nagyon sok újdonságot hozott, többek között a besugót is például. Abszolút ebből a szempontból pozitív hatása van. Te hogy látod, hogy lehet ezt helyén kezelni? Mert azért Hollywood nem úgy áll már, ahogy ezekben a dolgokban, és azért nagyon, nagyon nagy erők feszülnek most egymásnak, különösen most. Hogy látod, ez egy tartható dolog lesz, vagy lesz még valami nagy változás? Mire gondolsz? Tehát, hogy most megvannak a játékosok. Aha. Most látszik, hogy az erőviszonyok kezdenek kiegyensúlyozódni, ugye? Itt az HBO Max most például jön fel, a Netflixnek most nem minden megy jól, mindenki a nagy duranásokra hajt, stb. Hol van ennek a vége? Ez még egy átmeneti időszak szerinted? Nem tudom. Én egyet tudok, hogy én mindig úgy alakítottam az életemet, hogy szakmai kérdésekben magamra koncentráltam. És ezek nem... Tehát nekem mindig az lesz a fontos, hogy azokat a történeteket, amiket én el szeretnék mesélni, azokat legyen hol elmesélni. És az lesz. Az biztos. És az is világos, hogy most a besugó nyit olyan ajtókat, hogy a közeljövőben, tehát ebben a műfajban mindig annyira vagy jó, mint a legutolsó dolog, amit csináltál. A jó alatt azt értem, hogy annyira van lehetőséged. Ha a legutolsó dolog, amit csináltál, sikeres volt, lesz lehetőséged egy következőt csinálni. Egészen addig, amíg meg nem buksz törvényszerűen, és aztán utána abból föl kell majd állni. És még egyszer neki menni a Mount Everestnek alulról. Az én életemet alkotóként annyiban érinti ez az egész streaming háború, vagy nem tudom, minek nevezzük, ami folyik, hogy különböző platformok vannak, tehát én tudok hova fordulni azzal a történettel, amit éppen el szeretnék mesélni, és most túl vagyok éppen egyen, ami egyelőre úgy látszik, hogy lehetőséget fog nyitni majd másra, hogy én tudom folytatni. És addig, amíg van mondani valóm, addig van értelme kiállni a közönség elé. Engem valójában ez annyiban érint, hogy épp hol, tehát hogy van otthona annak, amit csinálok, érted? És az nem fog megszűnni. És a valódi csínyai binnyaival ennek az egésznek, hogy most hány előfizetőt vesztett a Netflix, nem az én tisztám a csapatban ezzel foglalkozni. Világos. Az én dolgom az, hogy tudjuk, hogy mi a következő. Neked, amilyen ajtókat nyit most a besugó. De most nyilván ugye itt creatori, írói szerepben egyértelműen benne vagy a besugóba, és rendezőként is benne vagy. Nem mindegyik részt te rendezted. Nem. Kettőt rendeztél te? Hármat. Az egyeset, a ketteset és a 8-asat. Oké. A 8-as az a vége, ez publikus, nem? Persze, ez a 8 részes sorozat. Én nyitok és én zárok. Meg ugye, tehát én vagyok tehát van egy egységes vizuális stílusa a sorozatnak, amiben azt kerestük mindannyian, hogy ez akkor fog működni, hogyha nem lehet megmondani, hogy melyik részt kirendeztem. Tehát teljesen homogén legyen az egész, és ugye ilyenkor a kreátornak a szerepe az, ahogy nyitja és zárja az évadot is, jelen esetben, hogy kialakítsa azt a vizuális logikarendszert, amit viszünk konzisztensen az egész alatt. Mindezt úgy, hogy mindenki hozza persze bele a saját szemét, érted? Meg döntéseit, de hogy van egy taktikai fegyelem, amit betartunk az egész alatt, hogy egységesnek tűnjön ez a... Na mindegy, bocsánat, megzavartam. Világos, nem, érdekes volt. Nyilvánvalóan most az, hogy írsz, azokkal te szeretnél gondolom foglalkozni, legalábbis creatori oldalról. Tehát gondolom most nem arra van szó, hogy elkezdesz írogatni másoknak sztorikat, amit majd ők megrendezgetnek, tehát ezért gondolom azzal szeretnél te foglalkozni. Úgy önmagában a rendezői oldal külön
az érdekel téged? Vagy azzal foglalkoznál? Hát most ez egy érdekes pillanat, amikor ezt kérdezed, mert ugye az, hogy a besugó működni látszik külföldön, és az éppen hoz olyan lehetőségeket, ahol egyébként egy bizonyos szempontrendszer szerint akár azt is lehet mondani, hogy menő lehetőségeket, ahol el kéne engedni, tehát ahol nem tudnék ennyi mindent egyszerre csinálni, hanem sokkal inkább egy ilyen amerikai stílusú bérmunkára hasonlítana az egész. Ugye a klasszikus, amikor az európai rendező bevándorol, és vannak olyan további lehetőségek is, ahol én azt a fajta alkotói jelenlétet tudom folytatni, mint ami a besugóban van. Tehát, hogy ennyi mindennel foglalkozom egyszerre, és ennyire személyes az egész. És azt látom, hogy nagyon megváltozott a világ csak az elmúlt 5-10 évben is, hogy egy olyan ajánlat Los Angelesből, amiért megéri csapott papot otthagyni és rohanni 5 évvel ezelőtt, viszont le kell mondani arról, hogy mondjuk a saját forgatókönyvedet rendezd adott esetben egy franchise-ban, az nem feltétlenül olyan csábító a mai világban, mint az, hogy a saját történetedet meséled, a saját ösztöneid és törvényeid szerint, és tulajdonképpen házhoz tudsz menni már az emberek nappaliában 61 országban úgy, hogy nem kell minden cuccodat összepakolni már egy bőröntbe, és újra kezdeni valahol nagyon távol a hazától. Pláne úgy, hogy bennem van egy nagyon nagy szándék abba az irányba, hogy én azért elég sokat voltam távol gyerekkoromban a hazámtól, és én mindig el szoktam mondani, hogy én magyar vagyok, és a besugóban is szerintem érezni azt, hogy nekem ez érzelmileg mennyire fontos. És ha valamire büszke vagyok a besugóval kapcsolatban, az pont az, amikor kapok Floridából vagy San Franciscóból egy üzenetet, hogy nézik, és hogy szeretik, és hogy semmit nem tudtak arról, hogy Hungarian history. És most meg érdeklődnek. És szóval, hogy ez fontos nekem, és szeretném, hogy a jövőben is olyan, nem mondom azt, hogy nem jön majd valamikor, nem jöhet a jövőben olyan, hogy de egyre fontosabbá válik a számomra az, hogy ilyen jellegű történeteket mondjak a jövőben is. És megőrizzem azt, hogy valóban a szívemből jön az egész. Igen, ez biztos, hogy nagyon nehéz helyzet, mikor egyszer csak kinyílik sok ajtó, nem azt mondom, hogy az összes, de nyilván kinyílik nagyon sok ajtó. Ugye az embernek van egy nagyon nagy felévelése, van egy sikeres sorozat, akarnak veled rendeztetni, hogy így mondjam, stb. És élhetnél ezekkel a lehetőségekkel, nyilván csak veszélyes. Ez rohadt veszélyes dolog, mert most bejött a besugó, ha berendezel egy olyan cuccot, ami nem is a sajátod, megcsinálod, hogy te elgondoltad, nem tetszik a nézőknek, akkor vége is. Igen, és tele van a padlás olyan srácokkal, tehát hogy óriási nagyot lehet még innen esni. Hatalmasat. Igen. És valójában az egész szakma egy jégtábláról ugrálás. És oké, tehát nyilván sose lesz már olyan, most már más a helyzet, mint volt, én ezt abszolút értem, de sose szabad szóval az nyer, aki sok lépésre előre tud gondolkodni a saját jövőjét illetően. Neked vonzó ez a modell, amit sokan a nézők közül is felismernek, ezek a kis ilyen, hogy is mondják, ilyen nem is zárt csoportoknak mondanám, de mégis csak ilyen zárt csoportok, tudod, amikor így meglátszol egy filmet, és akkor így, tök mindegy, mit látsz benne, mondjuk azt látod benne, hogy egy filmet készít Christopher Nolan, na, igen, és akkor hol van ez a 8 színész, aki biztos, hogy benne lesz, tudod, és biztos, hogy vagy saját sztoria, vagy a tesója írta. Igen. De és így egy bizonyos színészpulban dolgozik. Ott van Tarantino. Meglátsz egy Tarantino filmet, az is már ugye tele van felkiáltójelekkel. Biztos, hogy ebből a 10 színészből 7 játszik benne. Samuel L. Jackson jó eséllyel előbb biztosan, igen. Biztos, hogy ő írta a sztorit, nem rendezi meg. Stb. Mennyire látod azt, hogy nyilván ezek kivételes helyzetek. És olyan emberekről van szó, ugye, tök mindegy, hogy most Hollywoodról beszélünk, vagy ki tudja, hol kötnek majd ki, akiknek mindig mondtak dolgokat, ők meg mondták, hogy nem. Mert kiálltak a saját hülyeségükért. Yeah. És ez nagyon nagy életsztorikat mesélnek erről. És látszik, hogy megvan az eredménye, hogy te is ezt a mentalitást próbáld hozni? Vagy ennek próbálnál megállni, hogy inkább
inkább te legyél az, aki akkor inkább sem ezt, de ez legyen jó. Korai még az, hogy én határozottan ilyeneket kijelentsek. Nagyon ugye benne vagyunk az évad közepében, és folyamatosan jönnek a megkeresések és a lehetőségek, és én nem is mondok semmire semmit valójában addig, amíg nem végeztünk a 8 résszel, mert akkor, amikor ilyen mennyiségű figyelem irányul az emberre, és ilyen abszurd helyzetekben van, hogy Debrecenbe jön mondjuk veletek beszélgetni, csodálatos, de abszurd helyzetek, hogy kíváncsiak a mondani valójára, akkor nem érdemes olyan döntéseket hozni, amik a hátralevő sorsodat. Tehát, hogy ezt már senki nem fogja elvenni, ezt a pillanatot, ez van. És nyilván nagy a kísértés. Hazudnék, hogyha azt mondanám, hogy nem az. Az. És nem tudom azt mondani, hogy nem köttök ki, nem tudom egyenlőre ezt mondani. Azt tudom, hogy nekem nagyon sok tervem van írórendezőként, és a szívem azt mondja még most is, de úgy, hogy már túl vagyok pár komoly ajánlaton, hogy ha feladod azt, hogy minden szempontból a te lelkedből született az, amit itt csinálunk, akkor kinyitod magad veszélyeknek. És hogyha igen. És szóval ez egy ilyen viaskodás éppen valójában. És közben meg egy édes teher, mert tehát emlékszem én arra, amikor nem volt semmi. Tehát én a totális perifériájáról jöttem ennek a szakmának. Tényleg. Szóval ez egy óriási ugrás előre, és föltett szándékom jól csinálni minden szempontból. Egyrészt olyan szempontból, hogy olyan döntéseket fogok hozni, hogy a nézőknek továbbra is azt adjam, amiről szentül hiszem a szívemben, hogy minőség. És az ember szeretnék lenni, akiben hosszú távon bíznak. Akkor, amikor oda kapcsolnak arra, amit csinált. És másrésztől pedig magánéletileg is szeretném jól csinálni ezt az egészet. Nem foglalkozni olyan dolgokkal, amik nem fontosak. Érted? Persze. A színészekkel kapcsolatban ezt a gondolatot követve, ott van egy tudod, keresed ezeket az embereket? Gyűjtöd magad köré? Nem csak, hogy hát először is él a közösség a besugóból, amire nagyon büszke vagyok. Tehát, hogy létrehoztunk valamit, aminek van egy messenger csoportja, ami naponta 40-szer vibrál. Annyiszor vibrál, hogy valójában le van halkítva azért, hogy ne zavarjon, és a nap végén átnézed, hogy mik érkeztek, vagy naponta párszor. Tehát él a közösség. Nagyon sokat látjuk egymást. Nagyon sokat összeülünk. Mindenki kap ajánlatokat, és mindenkivel beszélek kvázi, hogy nagyon megtisztel, hogy általában ki szokták kérni a véleményemet, annak ellenére, hogy baromira nem releváns egy csomószor. Nagyon valós a kohézió. És folyamatosan járok színházba. Tehát nem is csak kőszínházakban, hanem kicsi alternatív társulatokba is, és minden alkalommal, amikor meghív engem egy színész, hogy eljönnék-e megnézni ebben és ebben, kivétel nélkül azt hiszem, hogy minden alkalommal igent mondok, és eljövök. Keresed őket, akiket magad köré tudsz. Abszolút. Ez egy nagyon szeretem azt, amikor tehetséggel találkozom. Felvillanyoz. Azt érzem, hogy volt értelme erre a pályára jönni. Nagyon szeretek belenézni a szemébe valakinek, aki akar. Nagyon szeretek olyan embereket egy asztalhoz ültetni, akik mind akarnak. Nagyon szeretek olyan emberek társaságában lenni, akik akarnak, és közben kedvesek és jó fejek tudnak maradni, és nem tévesztik össze a szemrebbenés nélküli kergetését az álmaiknak azzal, hogy arrogánsak legyenek, vagy mutassanak egy képet magukról, érted, ami erőt sugároz, de valójában csak bántja a többit. Igen. A kettő néha megdöbbentően közel van egymáshoz. És én nagyon büszke vagyok arra, hogy én nem bántok
rengeteg erőt érzek magamban, de ugyanennyi alázatot is. És nagyon fontos nekem az, hogy a libikókat teljesen ki legyen egyensúlyozva, és olyan emberekkel szeretek lenni és dolgozni, akikben ugyanennyire ki van egyensúlyozva. Igen, mert gyakran ugye az, hogy az ember nagyon heves mondjuk, vagy iszonyat nagy lendülete van, magával szemben amúgy rejtve, mert erről nem feltétlenül beszélsz, de lehetnek vívódásaid, de ezt nem kell rárakni, ugye? Vannak másokra. is, de amikor beszéltünk a színészekről az elején, akkor ugye hogy a beton akarsz lenni, akire rálép. Tehát, hogy a te dolgod az, hogy biztonságot adj. A te dolgod az, hogy egy jó légkört biztosíts. És a te dolgod az, hogy egészen pontosan tudja, hogy mi a közös cél. Egészen pontosan tudja, hogy nem azért ő van itt, mert ő ért rá, hanem azért van itt, mert benne hiszek. Az a dolgod, hogy legyen egy koncepció, ami végig van gondolva. Az a dolgod, hogy ha a forgatókönyv nem elég jó, amikor 20-szor írod újra, akkor tépd össze még 10-szer. Az a dolgod, hogy amikor írsz, akkor elképzeld azt is, hogy te egy színész vagy, akinek a kezébe kerül ez a szöveg. És olyan igényszinten dolgozd újra, meg újra, meg újra, ami a számodra kielégítő. Olyan sohasem lesz, ami minden nézőt kielégít. De azt el tudod érni, hogy azt a szintet el tudod érni, amikor azt érzed, hogy én már többet nem tudtam adni. Srácok. Hát akkor elég, azt mondják, nem? Én amikor azt úgy érzed, hogy nem tudsz többet. Akkor már tényleg nem tudsz többet. Tehát a besugóból, minden epizódból több mint 30 verziót írtam. Tudtam, hogy ez egy bemutatkozás mindannyiunknak. Nekem is. És akkor, amikor megérkezel, akkor szeretnél határozottan és jó benyomást keltve bemutatkozni, úgyhogy tükrözi azt, hogy te ki vagy mi ki vagyunk csapatszinten. Mi kik vagyunk. Ezért is dolgozza az ember újra meg újra. Meg hát szerintem szóval, hogy ez egy olyan dolog, amit nem tudom, hogy megtanulunk-e az életünkben, vagy egyszerűen ilyennek vagyunk. Tehát, hogy én nagyon-nagyon rossz lennék, nagyon-nagyon-nagyon sok mindenben. Vagy nem a jó vagy rossz a jó kifejezés, hanem inkább azt mondom, hogy ezt az igényszintet magamból filmkészítés közben ki tudom sajtolni. Igen. Ha azt mondanád, hogy süssek kenyeret, biztos, hogy nem foglalkoznék a liszttel ennyit. Érted, amit mondok? Ahogy te is megtaláltad magad ebben, amit csinálsz, és elképesztő volt az, hogy bejöttem ebbe a stúdióba, és őszintén mondom, hogy el vagyok ámulva azon, hogy itt minden, tehát hogy itt nem csak akkora tér, amekkorában beszélgetünk, hanem ugye ez egy ilyen nagy elalakú tér, ami még folytatódik arra, és világosan látszik, hogy minden egyes kis faknak külön szerepe van a koncepcióban, amit ti csináltok. Ki van találva a térelválasztás, tisztaság van, rend van, végig van gondolva, hogy miből mennyi van, és mi hogy van elrendezve. Igényesen van megcsinálva az, amit ti csináltok, és nagyon tetszik nekem. És tudom, hogy az életnek minden területén nem tudsz ilyen lenni, hanem abban tudsz ilyen lenni, amit szeretsz. Értem már, hogy érted, hogy ezt a részét. Igen, ez biztos, hogy így van egyébként, hogy vannak dolgok, amiért képes vagy. Én is hallok sok példát, tudod, hogy mindennel kapcsolatban tudod, ez a hozzáállásom, meg ilyenek. Nem, vannak az emberek, tehát van az embernek az életében olyan dolog, amiért hajlandó nagyon sokat tenni, meg ami miatt hajlandó olyanokat csinálni, csak hát ugye hát nehéz, mert ilyenkor mindig jön a kérdés, hogy és aki nem tudja, hogy mi ez a dolog. Erre, tehát óriási képmutatás lenne úgy tenni, mint hogyha tudnék bármilyen releváns választ adni, nem tudom. Én nagyon szerencsés voltam abból a szempontból, hogy tényleg nagyon korán tudtam. Egyébként ez nem azt jelenti, hogy végig jó volt, vagy végig könnyű volt, tehát rengeteg mindennek meg kell felelni, amíg az ember felnő, amit igazából megnehezít az, hogyha te pontosan tudod, hogy mit szeretnél, és olyan tantárgy nem létezik. Igen. Én azt tudom, hogy az biztos, hogy nagyon-nagyon... Tehát abban a szakmában, amiben én dolgozom, nagyon kevés olyan embert látok, akinek valódi B-terve volt, és ez volt az A-terve, és most sikeres ezzel az A-tervvel. Tehát a legtöbb ember körülöttem totális B-terv nélküli ember volt, aki most... Én azt hiszem, hogy amikor beszélgettem azzal a
12 fiatal emberrel, aki a besugó főszereplője, én egyről tudok, aki nekem meg tudta fogalmazni, hogy neki mi lett volna a B-terve. Ja, értem. És azt hiszem, hogy ez talán egy érdekes dolog, hogy addig keresgélsz, amíg azt nem érzed valamivel kapcsolatban, hogy na, hogyha ez nem jön össze, akkor tényleg nem tudom, hogy... Tehát vagy az van, hogy úgy halok meg, hogy még mindig küzdöttem ezért, és nem sikerült, vagy sikerül. És nincs más. De ez se ilyen egyszerű, mert ez is szerencse kérdése, hogy talán... Nem tudom, erre nem tudok jól választani. Talán a jó válasz valahol itt van, amit már beszéltünk egy kicsit korábban, érintettük, meg most is érintetted, hogy a szerencse az egy dolog. Talán az, hogy ha eljutsz odáig az életben, hogy adódik egy lehetőség, akkor azt tudsz lenni, aki. Mert hogyha akkor nem, akkor tök mindegy, hogy otthon olyan jól megy. Tudod? Persze. Otthon biztos nagyon jól megy, igen, király. De akkor kell tudni teljesíteni. Nyilvánvaló, hogy ez egy nehéz dolog, de én annak nagyon örülök, hogy azért te is átlátod most már, hogy ugye volt visszajelzés bőven, minden, hogy a lényeg mindig a meló a dologban. Az, hogy mennyi van benne, és hogyha valami jól sikerül, az általában azért van. Azért véletlenül ritkán vannak ilyen dolgok. És tudod, mi van még, hogy szerintem az, amíg egy olyan, tehát 10 év. Szerintem. Igen. Tehát, hogy szerintem körülbelül 10 év az, amíg ha konszisztensen dolgozol, akkor 10 év alatt lesz fedezet a mögött. Tehát egyszerűen hitelesen leszel sikere. Nem tudom, hogy mondjam. Nem, pontosan értem, hogy miről beszélsz. Azért, mert az igazság, hogy én is valahogy így érzem, és valószínűleg az igazság valahol máshol van, de most úgy tapogatjuk, hogy én is úgy érzem, hogy kell egy mennyiségű kudarc, kell egy mennyiségű dörzsölődés, meg szívás igazából, igen, ahhoz, hogy fel tudj építkezni, és úgy vállal, mint a 30. akadályt, ahogy meséltél Denis Villeneuve-ről. Igen. Vagy Denis Villeneuve-ről. Igen. Hogy ezt meséld el, ezt tetszett nagyon. Hogy mi volt a kislány sztori. Arra emlékszem, hogy egyszer sétáltam a Dunakorzon, épp a szerelmemmel mentem találkozni, és akkor forgatták itt Magyarországon a Blade Runner 2-t. Igen. Harrison Forddal, meg Ryan Goslinggal is. De Denis Villeneuve a rendezője, aki a Dűnét is készítette azóta, és nyilván őt nem ismerik így föl az utcán, mert nem, tehát nyilván a Gosling a híres, igen. De én tudom, hogy néz ki, mert nagyon sok dolgot megnéztem a YouTube-on, amikor ő beszél a szakmáról, és meg hogy gondolkodik, meg hogy csinálja, és tudtam, hogy Budapesten van emiatt a film miatt, és általában, amikor Budapesten vannak ezek a nagy sztárok, akkor ugye a Four Seasons-ben laknak, és így szembe jött a Dunakorzon. És arra emlékszem, hogy egy kislány, egy gyereknek a kezét fogta, és annak ellenére, hogy ott volt a vállán az a teher, hogy éppen folytatást csinál egy olyan kultfilmnek, mint a Blade Runner, igen, hogy van egy Harrison Fordja, hogy van egy Ryan Goslingja, hogy egyébként egy vadidegen országban van, olyan nyugalom sugárzott a pacákról, amit ritkán látsz. És emlékszem arra, hogy én tehát 17-ben, 18, nem tudom pontosan, hogy ez mikor lehetett. Nagyon, nagyon fiatal voltam még, és azt éreztem, hogy a kislány, a gyerek, aki sétál vele, azt látja, hogy az apja sziklaszilárdan nyugodt, miközben az apa olyan dolgokat visz a vállán, amik nekik szakmailag ennyire borzasztóan nagy dolgok. És azt éreztem, hogy ez az igazi tuti, ez a pillanat, amikor szeretetet és biztonságot tudsz biztosítani a gyerekednek úgy, hogy közben valóra váltod azokat az álmokat, amik a te gyerekkorodban gyökereznek. És nyilván nagyon sok mindent beleláttam abba, hogy elmentük egymás mellett az utcán. de egy nyugodt gyereket azt egy pillanat alatt is fölismerni, és egy nyugodt felnőttet is, és ez szép volt. És nem szóval csak ott elmentek, és arra gondoltam, hogy ez mekkora királyság. És azért azt se felejtsd el, hogy a Villeneuve akkor még nincs, tehát még nem tart ott, ahol ma tart a karrierje. Tehát azt hiszem, ez a Sicario után
Igen, volt, de utána hogy volt. ami azt, lehet, hogy tévedek, de talán a Sicario meg az Enemy, és az Enemy az annyira nem, tehát ez inkább egy ilyen művészfilm, tehát hogy valójában a második hollywoodi filmjét csinálja, tehát hogy bőven lenne oka nyugtalannak lenni, de nyugodtnak tűnt nagyon. És ugye benne volt éppen a folyamat közepében minden bizony. Nagyon érdekes volt. Én ezen a példádon, amit elmondtál, azért is mondtam, mert ezt még a podcast előtt mesélted, azért akartam, hogy mondd el, mert valószínűleg ez egy nagyon jó tanulság így az életben, hogy ha a szerencse lenne csak a faktor, és valaki arra ment volna Danny Villeneuve-höz, tudod, így a nullából. Tudod, hogy Danny, az meg a Blade Runner folytatására, mit tudom, kisorsoltak a lottón. Tessék, itt van, valószínűleg úgy be lett volna szarva, mint egy tyúk, meg nem sétálgatott. De ez a végtelen önbizalom, meg nyugodtság, amit ugye a magánéletben tükröz, ez valószínűleg amiatt van, mert elbukta azt a sok mindent, amit el kelljen. Amit el kellett buknia. Találkozott a problémákkal, megszívta, és úgy tud elvállalni valamit, hogy tudja, hogy úgyis szopás lesz, de meg tud vele birkózni. És talán az élettel kapcsolatban, meg arra, hogy mi kell a sikerhez, amit beszélgettünk, ez kell, hogy akkor lesz nyugodt, nem? Hogyha már benne voltál ezeken a komfortzónán kívüli szar helyzetekben, tudod, amikben úgy nem akarsz lenni, csak át kell esni rajta. És akkor is lehetsz nyugodt, amikor már van, amit megcsináltál. Tehát, hogy szerintem ez úgy megy, hogy projektről projektre egyre nyugodtabban állsz neki, hogy egyre tapasztaltabb vagy, és nem csak filmrendezők esetében, hanem tulajdonképpen bármivel foglalkozol, és abszolút egyetértek mindennel, amit mondasz. Mennyit beszélgetünk? Hol a vége egy adásnak? Hol a vége? Nem tudom. Keresed? Hát nem tudom, 2 órája. Hát, mi el szoktunk beszélgetni. Itt elnyúlnak a témák. Nem, figyelj, most nézd, ezek olyan dolgok, hogy gondolj arra, hogy úgy állsz a filmrendezéshez is, hogy ameddig van mondani valód, igen, addig az emberek biztos kíváncsiak rá, nem? Most abba próbálsz belelasszózni, hogy biztos van még 1 órára mondani valóm, és akkor... Nem, egyáltalán nem. Tehát ameddig jól érzed magad. Én rettentő sok mindenre kíváncsi vagyok, mert mindig is nagyon kedveltem amúgy alapvetően ezt már magát a témakört, és úgy ritkán van lehetőségem olyanokkal beszélgetni, akik úgymond a szakmában dolgoznak, de hál' Istennek most már egyre több van. Ugye magyar dolgokban is nagyon sok jó dolog készül mostanában. Nem tudom, hogy erről mi a véleményed, hogy szerinted főleg mi az oka annak, hogy egyre több jó magyar cuccot látunk, meg hogy mi az, ami neked tényleg igazán tetszett mondjuk, hogy az elmúlt évtizedben, ami készült, és tényleg szerinted ami olyan magyar cucc, ami tényleg fasza? Hát szerintem az, hogy itt forog rengeteg olyan szintű produkció, mint pont a Blade Runner, amiről beszélgettünk, az ugye azt is jelenti, hogy a technikai stáb ezekben a filmekben magyar. Ami azt is jelenti, hogy amikor eljönnek egy magyar filmbe, akkor nagyon-nagyon sok olyan tapasztalatot hoznak magukkal, amiket tulajdonképpen külföldről hoznak, de belföldről hoznak, ami rengeteget segít. Én szerintem az is egy nagyon érdekes dolog, hogy nagyjából úgy tudnám megfogalmazni, hogy a magyar film szerintem mikor van jó helyen, hogy amikor matek órán gyerekkorunkban tanultuk a halmazokat, tudod, ezek a borzasztó karikák, és akkor vannak Venn diagram. Igen, az. És akkor van ilyen meccéspontja a halmazoknak, igen. És ugye általában az szokott lenni, hogy szétbontják úgynevezett szerzői filmre, vagy művészfilmre, és közönségfilmre az egészet. Sokkal élesebben dobálózunk ezekkel a fogalmakkal itthon, mint máshol. És valahogy az én olvasatom szerint mindig akkor volt jó helyen a magyar film, amikor beletalált egy alkotó a 2 halmaznak, a közönségfilmnek és a szerzői filmnek a meccéspontjába. Én ide sorolom a Macskafogótól elkezdve a Kontrollon át a Liza a rókatündért érintve, a Tizedes meg a többieken átmenve, nem tudom, nagyon sok, a Tanúig, nagyon-nagyon-nagyon sok olyan klasszikust, amikor ez igazán működik. Az én olvasatomban attól szerzői film, hogy van egy hangja. Van egy hang, amin beszél az alkotó, és a közönségfilm pedig attól közönségfilm, hogy alapvetően érzelmileg hat elsősorban, és sok embert megmozgat, és nem egy elithez szól. És vannak azok a kivételes pillanatok, amikor felbukkan egy olyan magyar film, ahol ötvöződik az, hogy közszeretetre tarthat számot
az egész azzal, hogy egy jól érezhető és semmivel sem összekeverhető hangon beszél az alkotó. És ez így működik. És azt gondolom, hogy az utóbbi években mondtam pár példát, ez előfordul. Ez szerintem tök jó. De ugyanakkor én azt is gondolom, hogy hogy ebből a meccéspontból lesz tanú, és ebből a meccéspontból lesz macskafogó, és ebből a meccéspontból lesz tizedes meg a többiek, az nem azt jelenti, hogy a másik két halmazt azt nem kéne szeretni. Én óriási, hatalmas nagy, még ide sorolnám, bocsánat, a két halmaz meccéspontjába az akik maradtakat az elmúlt évekből. Abba tűnt fel a Szőke Abigail, aki ugye Juditot játsza. Én nagyon szeretem azt, hogy mi egy szerzői film nagy hatalom vagyunk. Mindig is az voltunk. Én nagyon azt gondolom, hogy ennek nem szabad elmúlnia. Akkor is, hogyha a szerzői film támogatás az egy ágyúval verébre lövés. Olyan értelemben, hogy soknak kell elkészülnie ahhoz, és egy olyan kultúra vagyunk, ahol sokszor elsőfilmes alkotók is ilyesmivel próbálkoznak, amikor még keresed a hangodat. Soknak kell elkészülni ahhoz, hogy legyen egy, ami befut egy akkora karriert, mint a Saul fia. Igen, értem. De akkor is mi mindig nagyon erősek voltunk ebbe. Mindig. Másfelől viszont amikor a másik halmazt vizsgáljuk, a közönségfilmet, akkor annak van egy alhalmaza, amit én úgy hívjuk, hogy tömegfilm. Ami szó szerint a legkisebb közös többszörösre utazik, és ebben viszont mindig nagyon gyengék voltunk. De ez nem azt jelenti, hogy ne készülnek, és az utóbbi években ebben is van egyébként nagyon erős fejlődés, olyan közönségfilmek, amiket én még nem sorolok a két halmaznak a meccéspontjába, de ugyanakkor nem is tartok borzasztó tömegfilmnek. Érted? Ebben is van egy minőségfejlődés, és lehet, hogy ennek a minőségfejlődésnek az egyik oka az pont az, amivel kezdtük, hogy egy ilyen Dunaparti Hollywoodba szocializálódnak sokszor a technikai szakemberek. Ez abszolút érezhető egyébként. Még a podcast előtt, akkor beszélgetünk a viszkisről, tudod, például, hogy a viszkis mennyire. Ott is ugye a mikor aztán az első dolog, ez a motoros üldözés, hogy meglepően jól sikerült. Tudod, meg minden, és akkor ott látod a talentet, hogy milyen érdekes, hogy azért tudnak itt is jókat csinálni. Igen. Mondjuk az Antal Nimrod, aki... Világos. De persze. Neki van azért tapasztalata. Neki van amerikai tapasztalat. Abszolút. Nagyon, nagyon bírom az ő filmjeit. Igen. De ő például pont szerintem a két halmaznak a meccéspontja. Abszolút. Most ő neki lesz lehetősége Stranger Things-ben tevékenykedni, azt hiszem? Azt hiszem. Igen. Így záró akkordként, ami a sorozatokkal most történik, és egy kicsit beszélgettünk róla a podcast előtt, és nem tudom, kíváncsiak a véleményedre, hogy nem tudom, hogy látod azt, hogy annyira nagyra nőttek most már a sorozatok, hogy tényleg most már ezzel dobálóznak, tudod, így összegekként, hogy melyik kerül több pénz meg. És pont ezt említettem neked, hogy most egy pár napos hír, hogy a Stranger Things epizódonként $30 millió, és az átlag olvasó azt mondja, hogy jó, hát biztos sok pénzt keresnek, és akkor azt tudod meg, hogy a Trónok harca volt 15, és az volt a rekord. Meg azt, hogy 45 lesz a Gyűrűk ura. Hogy így nem tudom, hogy ez hová visz ez az egész most már, mert ez tényleg nagyon durva, hogy mennyire sokat fektetnek egy ilyen sorozatba. Nem, az, hogy hova visz, az attól függ, hogy akkor, amikor kijön az Amazonnak a Gyűrűk ura sorozata, akkor milyen fogadtatása van. Igen. Tehát most éppen oda visz, hogy akkor, amikor csinálsz egy kosár, amiben belerakod az összes többi tojást, akkor nagyon-nagyon sok az összes tojást, akkor vannak kisebb dolgok, amik ugye nem jöhetnek létre amiatt, mert oda van csoportosítva az erőforrás. Ha megfigyeled azt a platformot, ugye ritkábban jönnek oda újabb dolgok, mint a konkurenciához. Igen. Éppen világrekordokat döntenek meg annak a tekintetében, hogy hány tojást lehet egy kosárba berakni. Ki fog derülni. Én tudom, hogy a mindennek az alapja mindig a forgatókönyv. És a következő prioritás az a színész. És én nagyon szeretem azt, amikor nem én alapvetően az ilyen nagy CGI extravagánzákat évről évre
egyre kevésbé szeretem, mert egyre inkább azt érzem, hogy a lélek veszik el belőlük. Mint hogyha átkapcsolnának egy videójáték streamre, akkor, amikor csata van. Értem, mit mondasz. Csak nem én irányítom a játékosokat. És szóval, hogy én nekem nagyon komfortos az, amikor olyasmit nézek, ami nem ekkora skálán játszódik, és nincsenek rajta ezek a plusz terhek, de meglátjuk. Nem. Még azt hiszem, hogy még idén bemutatják. Még idén. De az biztos, hogy abban a szempontból, tehát ezt megértem, hogy nagyon sok kis dolog van, ami sajnos a kárát látja ezeknek a dolgoknak, de hát nagyot kockáztatnak. Persze. Meg tehát az biztos, hogy ha belegondolsz abba, hogy egy drága nagy játékfilm manapság, az úgy néz ki, hogy éveket dolgozik rajta a stúdió, ami azt jelenti, hogy éveken keresztül lehellik a dobókockát, Igen. majd a nyitó hétvégén eldobják, és akkor meglátják, hogy mi történik. Egy sorozat más. Tehát az ott marad a platformon. Annak van ideje följönni. Tehát, hogy nem véletlen, hogy a Batman szerintem viszonylag rövid időt töltött most moziban. 45 nap volt. 45 nap volt, és a körül. És igen. Annyi, a Max az úgy, az HBO Max az így rakja, igen. Igen. És akkor jön tehát ez egy jól dekódolható új modell. Akkor ezt egy alapvetően pozitívnak találod, ezt a nem egyszerre streaming, de hogy közelebb van, mint a lemez megjelenések. Tehát közelebb van a home-hoz, vagy a home és a mozi közötti távolság sokkal kisebb lesz. Projektfüggő. Olyan értelemben projektfüggő, hogy egy picit tágítsuk ki időbe, tehát hogy ha megnézed azt, hogy tegyük föl, hogy 1985-ben vagyok annyi idős, mint most, amikor a Besugó játszódik, és akkor készítem el az első filmemet. A bemutatkozó filmet, ami most a Besugó. És megvizsgálod, hogy mik az előnyei és mik a hátrányai a két dolognak. 1985-ben filmre tudtam volna forgatni, valódi filmre és nem digitálisra, ami egy ilyen magamfajta srácnak mondjuk egy új percet bőven megér még mindig 2022-ben, ez egy csodálatos dolog. És az is egy csodálatos dolog, hogy nyilván 1985 Magyarországán is versenyzel a közönségnek a kegyeiért, de sokkal jobban a nagyvászonhoz van szokva a néző. Része az életnek az, hogy eljön a moziba, hogy megveszi a jegyet, hogy megfogja egymás kezét, hogy lemennek a fények, hogy beindul a vetítés, hogy elcsendesednek szépen lassan az emberek, és eljönnek hozzád, és befektetnek abba, amit te adsz nekik. És aztán utána te visszaadsz abban a pillanatban, amikor elkezdődik a vetítés, és a cél az, hogy egy maradandó élményt nyújts nekik. Viszont, hogyha ekkor debütálsz, megnézed az elmúlt évtizedeit a hazai filmgyártásnak, és azt látod, hogy hosszú távon biztos, hogy rosszabbul jártam volna. Mert az a globalizált disztribúció, ami ma van, hogy dolgozol valami 4 évet, és akkor megnyom egy gombot az HBO, és 61 országban feltűnik, és egy perui benzinkutas is követheti Száva Zsolt kalandjait, ha akarja. Van is hozzá egyébként spanyol szinkronja. Akkor világosan látszik, hogy melyik a jobb üzlet. Értve. És a kérdés szerintem akkor válik nagyon érdekes, amikor arról beszélgetünk, hogy ugye én most éppen sorozatban utazom, és az egy érdekes kérdés, hogy mikor 90 percben szeretnék valamit elmesélni, akkor azzal mi történik. És egyenlőre az történik, hogy lehelled a dobókockát. De ez vágyad neked? Persze, hogy vágyam nekem, és annyira vágyam nekem, hogy nagyon sokszor látsz manapság olyan filmeket, tudod, ami streamingre készül, tehát hogy föl sem merül a mozi bemutató, és az nem vágyam. Tehát, hogy mindig azt érzem, hogy ez egy mostoha sorsú, furcsa helyzetben lévő film, mert a streaming, egyből streamingre az egyelőre nekem a sorozatoknak az otthona. Hát olyan, mint a straight to DVD volt abban az időben, igen, hogy így eleve meg voltál bélyegezve, hogy hát, igen. És talán annál egy kicsit jobb, de... Most már igen, mert most azért már nagyon nagy színészek adják hozzá nevüket. Így van, de én még mindig hiányolom olyankor azt, hogy milyen jó lenne ez. Tehát, hogy egy picit mostohának érzem, hogy egyből streamingre megy, és nincs egy mozi. Szóval ez nem vágyam.
de az vágyam, hogy egyszer totális old school körülmények között csináljak valamit. Tehát filmre akarsz forgatni, olyan klasszikus módon. Ez egy vágyam. Nyilván ez 2022-ben egy gyalogáldozata leginkább annak, hogy mi az a rengeteg dolog, amit viszont nyersz azzal, ami most van. És hát én tényleg az utolsó ember vagyok a világon, aki panaszkodjon. Tehát nekem nagyon komfortos az, amiben most mozoghatok, nagyon szeretem. Figyelj, én annyit hozzátennék még, hogy beszélj Rév Marcival. Szerintem ő tud neked ebben segíteni. Ő ugye az Eufórián dolgozott, aki nem ismerné így a nézők közül. És filmre vették fel a részeket. Igen. Nézd, én ugyanazt tudom mondani, mint amit mindig szoktam, hogy én nagyon remélem, hogy ezek a vágyaid megvalósulnak. Szerintem a besugó meg fogja adni a lehetőséget, hogy legalábbis a közeljövőben úgy indulj el, ahogy szeretnél. És még egyszer nagyon gratulálunk, és nekünk is azért azt gondolom, hogy egy büszkeség az, hogy ilyen minőségű cucc tud születni magyar fiatalokból. Ez egyszerűen így, mint alapszinten is. Nekem egy fontos dolog, nekünk egy fontos dolog. Úgy nagyon köszönjük, hogy eljöttél. És további sok sikert neked. Nektek pedig köszönjük, hogy megnéztétek a műsort. Legközelebb találkozunk. Nagyon szépen köszönöm. Sziasztok!